uraim! Öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 6 óra után vagyunk 15 perccel. Fú, azt a mindenit. Mi van itt a szám előtt? Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Sziasztok! Nagyot jó kaptál, mi? A betyája. Nagy Szumi. Aká. A Árgyalán Kriszta. Ő igen. Az a Krisztály. Aká. Aká. Na, cserélve szerintem. Árgyalán. Ki tudja, mi van a Krisztában? Hát, nem. Nem, a jobb azért, hogyha mindenki a saját szivacsát használja. Szerintem. Nekem csak bérszivacsom van. Akkor de most az a ez csak rajtad múlott. Egy hatalmas női hajszállal. Zsűr, vagy van neki valamit, igen. Hatalmas női szőrre. Hát, valakinek az jobb. Nem, akkor már inkább a Krisztályé. Igen. Hát mindegy ismeretlen. Hát legalább a Krisztát magam elé. Itt van előttem. A Krisztát magam elé képzelem. Közben minden fokkal tisztább. Aztán mindenit. A mikrofon szivacsról beszélünk, nem minden, csak ilyen bumszli nagy. Hát igen, ilyen... picit. Hát egyik sem néz ki túl jól. Fú, maradjon ez. Kicsit jól néz ki. Olyan, mint egy ilyen afrofrizura a 80-as években. Igen, igen. Na, én nem tudom, mi van az utakon, de elképesztő. Elképesztő, ami van, mert hogy én szerintem valami ónos eső, vagy valami lefagyhatót olyan szinten csúszik, ami nem szokott így decemberben csúszni, csak ha tényleg ónos eső van. Olyan, mintha dér vagy valami csapadék lefagyott volna. Foltokba, vagy pedig folyamatosan. És ez amikor visszacsillog a, tudod, a tompítottal, tehát látod, hogy valami ráfagyott az útra, olyan szintű esést kell, és mutattam be reggel. Óvatosan. Hogy az valami elképesztő. Így, nagyon csúszik. Nekem történjen a baj. Mindenki nagyon vigyázzon, korábban induljon, mert ez most nagyon kemény. Én nem tudom, mi ez. Ónos eső fagyhatott rá? Nem vagy tudom, a dér, vagy volt, a fára? Nem volt. Szerintem ilyen deres a dolog, legalábbis ott az M3-as előtti felüljárón, ami van a Hungáriánál, arra jöttem, ott látszott ez a fehér rész, hogy ilyen fehér valami volt ráfagyva, és aztán lejöttél, aztán meg már csak marad a csillogás, de az ugyanúgy csúszik, tehát ne legyen meg. Nagyon kemény. Embertelen. Nagyon ilyen. Kemény. Konkrétan van a 6-os úton egy olyan, ahol 30-ra kell elasítani, és van benne egy kis S-kanyar, hát száznál még csúszott. És 120-nál egy alig tudtam bevenni. Szerencse, hogy ennyire jó vagyok, és satúfék vissza tudtam mozni. Satúfék, oda csúszott. 120-nál kivette a segít a pariba. Szerencsére visszakorványoztam, ellenkorványoztunk, és visszahoztuk a dolgot. Nem, tényleg, megírom majd haza is, hogy mindenki vigyázzon meg otthon, és óvatosan induljanak, mert amikor nem számít a szél, és nincs különösebb oka, mert nem szokott lenni. A decembernek van, meg hideg van, de nincs különösebb oka, és mondom, higgyétek, egy baromi sok baleset lesz sajnos, mert ez most valami nagyon ijesztő, durva. Ijesztő. És nem jelezte senki. Nekünk megint, vagy mondták, hogy ráfagyás, sikosság. Hol vannak a sózóautók? Egyet se láttam. Na, kezdődik. De tényleg? Mögötte csúszkáltam. Mögöttem estek be a Dunába a nullás hídra. Szegények. Miért nem sóznak ilyenkor? Volt, várjál, hát azért volt a múlt héten, már jelezték hétvége felé, hogy találkoztak velük, mert már gyakorlatoztak. Bizony. Hát ide akkor elfogyott a benya. Lehet, nem? Kigyakorlatozták magukat. Ja, elfogyott a gázolaj, vagy porzik a tartály, kéne egy kis cefre bele, de én egyet sem láttam, és azért én jövök, mondom, egy 20-25 kilométer, hát azért egybe az ember belakadhat. Nem azért mondom azt, hogy... hogy főútvonalon jössz le? Mennyire fő? Nagyon. Na, végig, a hatoson? A hatoson az kétszer, két sáv utána rá. A... Mennyire fő? Nagyon. Nagyon fő. Nagyon fő. Nagyon. És nem is azért mondom, hogy most az nekem megoldja a problémámat, hanem lelkileg egy kicsit megnyugtat. Tehát azt érzem én autósként, hogy nem vagyok egyedül hagyva, ők is tudják, hogy baj van. Veled. Szornak, törődnek velünk, tehát felmérték, hogy csúszunk, baleset lehet, vigyáznak ránk. Nekem ezt az érzetet sugallja a sószóró. Na, már de látom. Ha nincs... Már látom a jövőt, látom a holnap reggel, mi lesz. A Balázs kijön a garázsból, egyszer csak egy mellékutcába tudod, feloltódik két reflektor, és kivágódik elé, tudod, egy sószóra úton, KFC érté vette a lapot. És végig jönnek elő, és végig felvezetik. Igen. És nem enged előzni, tudod, kicsit mindig elhúzza balra, kicsit jobbra. Igen, még van egy folt, oda egy kicsit jön. Igen, és nyomva dudát, hogy nem kell. Reggel 8 óra, még mindig várjuk. Igen, ezt az érzetet kelti a sószóró, hogy jól van, ti is észrevettétek, hogy csúszik, vigyázunk rátok, kedves autósok, menjetek lassan, mi pedig dolgozunk. Ez olyan, amikor bemész egy kórházba, és meglátsz egy fehér ruhás embert. Megnyugszol, tudod, hogy jó kezekben vagy, nem?
ugyanilyen a sószoró autó. Igen. Lelkileg megnyugtatja az autósokat, hogy csináljuk, tudunk róla, de nincs sehol senki, akkor azt mondom, szállnak a fejünkre. Hát, mert ez igen. Azért van, mert alásózás. Alásózás. Ja. Tudod, mindig ezt szokták szeptemberben? Mondani, hogy alá kell sózni, mikor már lefagyott, akkor már mindegy. Akkor már mindegy. Tegnap kellett volna alásózzanak, de nem tudták, hogy ma reggelre fagyni fog. Vagy hajnalban dolgoztak, és azért nem látjuk őket. És már alá van sózva, és olvad. Uh-huh. Na mindegy. Téged és az általános iskolás gyerekeket is megnyugtatná a sószorú, hogy ehető az étel aznap. Igen. Szegények a kötelező menzakarában. Na milyen volt hétvégén? Mindenki rendben volt? Jó volt, szép volt. Vásárlás, kirándulás. Jó, sikerült újabb meg, újabb. Bólé, beigli. Masszív lépéseket tettem abba az irányba, hogy ne váljunk el. Mondjuk elég erősen elgondolkodtam rajta, hogy inkább pont az ellenkezőt kéne csinálnom most már, mert fényfüzéreket igaz. Már megint? Nem, hiszitek el. Picit jobbra, nem, picit balra, most a sok. Oké, okay. nem egyenletes, nem, húzd ki, feszesebb legyen. És ezt csináltam, egy létre tetején egyensúlyozgatva. De kívül, házon kívül? Kívül. Istenem, látod, kezdünk. Mit kapsz az élettől, amikor mondtad, hogy neked ez nem tetszik, te ezt gyűlölöd. Csak fényfüzér. De tényleg mi van ez a házon kívüli dologgal? Hát ezt eddig évekig eddig fikáztad, hogy miért kell pazarolni, most is, meg miért kell fölrakni, meg nem figyeled, karácsony, hogy az én hozzáállásom ez kicsit távolság tart a továbbra is, tehát hogy ez nem az én igényeimet képviseli. De évekig mindenki apokol kénküves tüzén kellett, hogy elég neki. Én vagyok. Nyomorúságos fenyőfára felrak kettő darab kínai ízót. Nem, én. Akkor mi nem történt én Mónikával? Nem vagy tudom. Ez a gyereknek a hatása? Nem tudom. Virágzik? Még jó, hogy ne viszik. Az a következő Halladi, lépés. Nem, most innentől azért, hogy 40 darab macskát fogunk tartani, vagy én nem tudom, kezdik. Hát, nem tudom, ez az ügyes. Asszonyosodik, mi? Eddig nem az volt, eddig miért pozorlás? Hát a Jani továbbra is ezt gondolja. És próbáltuk mondani, gyerekeket ünnep van, hát díszítse jó, föl mindenki. Mondom, nem én vagyok ez. Na jó, de hát ugyanúgy pörgeti a villanyórát, hát itt nincs ilyen, hogy nem én öntöm ki a vizet meg. De mit csinálsz, ha van egy ilyen nyomás otthon? Hát akkor életed, szerelme, azt mondja, hogy szerinted úgy szép a ház. Igen, nem tudom, hogy észrevettetek-e legutóbb, ugye ezért volt egy-két arra mutató jel, hogy nálatok se te hordod a szoknyát otthon, illetve néha csak akkor nincsenek a többi. De nem hirdetek semmi olyat, amit nem csak otthon. Te viszont azt sem, hogy itt keménykedsz, hogy senki ne tegye fel, de megyek drágám, ragom drágám, csinálom drágám, utána pedig, ugye, aki öltesz egy égőt, az azért pazarol, meg majd az unokáim, meg a lábnyom, meg a nem tudod, úgy éreztem magam Jézusra sem, mi fölteszünk mindig egyet egy kinti fára, halottak vagytok, mind meghaltok, teszem drágám, persze drágám, még a háztetőre is teszek drágám, te, puha, jaj, csak ilyen izé vagy. Ez van, így alakult. Szalon természetvédő közben be. Természetvédő, tudod, otthon meg ézi. Az operett zöld, otthon meg. Drakom, drágám, persze kicsim, ahogy akarod életem, hogy ne drágám, már még csúcsizót is nem rakunk a fára. Így rakod? Vagy azért neki megmondod a Mónikának, hogy te ezzel nem értesz egyet, vagy otthon, hogy nyugodt. Ennek is jelentősége felé. Ennek semmiféle jelentősége nincs, hogy most értetek. Egyet értek, hogy nem értek egyet. Ezt rakni kell, ez meló, ezt kiadták, ezt tenni kell. Nincsen itt ilyen. És szép párod a sázikó. Igen, szerintem meg olyan, mint máskor. Tehát, hogy így, nem, mutatós. Hagy pörögjön a világon. Majd az unokáim, meg az ökolábnyom, meg a mit tudom én, mi azzal, na, meg azért, aztán senki nem törődik. Jó, mi? Még mindig ugye? Van egy pici fórum hozzád képest, de hogy gyerekek, hát a karácsony az karácsony. Én hagyok ökolábnyomot, én sokáig zuhanyzom és feldíszítem. De fel is kell, ezen nincs baj, nem ettől lesz a világ vége, hogy most hőrakunk 6 darab izzót a házra, tényleg. Tehát ez ettől nem lesz. Nálunk olyan fényfüzérek vannak, megőrülsz, de én bírom. Tehát mész haza, és tényleg már ilyen mézes kalácsban mész haza. Megadja hangulatot. Mézes kalácsban? Hát mézes kalácsban, igen. Hát, hogy hazamész, és most... Na most mi van? Na most Durci Manó lettél ezért. Dehogy lett a Durci mellett hozzád a képeset, ilyeteket, ahogy hívják. Ért, de én vállalom! Az űrből is lehet látni. Én abszolút. Ti életetek az egyetlen tájékozódási pontot a mérő űrállomásnak. Mit jó? Hozzánk jön a postás, megnézi, hogy mi a cím, megnézi a házfényénél, aztán megy tovább, érted? Persze. Hát. Az ott mi Vladimir, a kámi törökben. Tehát nálunk konkrétan gólyacsaládok szállnak le decemberben, mert azt hiszik, hogy megérkeztek. Olyan világoság, hogy olyan meleget adnak az izzók. Amikor felettetek lassított egy Airbus, mert azt hitt, hogy a Feri jegye. Leszállunk, kirakta a hajtómű, vagy a futóművet, érted? Hát persze. De ezt én műsorban is mondom, hogy a karácsony attól a karácsony, hogy kicsit feldíszítünk mindent, amit fel kell. Nálunk lakik egy idős házaspár, gyerekek olyan szinten megcsálták a kertet. Ilyen rosszul megy, kiadtátok az alapsort. Az ugró szarvastól a szánthúzó télapóig a szép erkélyen megvilágított karácsonyfa, és mindig, hogy viszem fel a gyereket aludni, mindig kilépek a szobából, nálunk pont ablak van a szomszédra, és látom. És olyan annyira jó, hogy úgy tudod, olyan kis melegséget ad.
Színes, villogós? Nem villog, és nem színes, egy színű, de ízléses. És van egy szánkó, meg egy rénszarvas, és tudod, ami így húzza, nem tudom, majd egyszer világosan megnézem. A rénszarvas mit húz szánkót? De hogy az mi valójában világosban? Mert ugye a fát szokták fölíszíteni, de ők kiraktak egy rénszarvast, vagy egy fát levágtak, egy bozótot megvágtak rénszarvasnak. Tehát mindig csak este látom, és mindig elhatározom, hogy másnap megnézem. De mindig elfelejtem. Mi az? A rénszarvas alakú valószínűleg. Hát egy ilyen hajtogatott drót keret, azon van rajta a világítás. Ja. Azért belevágod így a bozótot, azért az erős. Az kemény, meg hát nyáron mi a francot csinálsz vele, akkor visszaalakítod. Igen. Na jó van, szóval díszítés volt, karácsonyítás volt. De én mondtam nekik, hogy nekem bőven elég azt, hogy mit tudom, fejvenyük ki. Szóval, mert nálunk van egy-két ilyen építettek, azt nem tudom, hogy építési engedélyt, hogy kaptak rá, mindegy, ezt hagyjuk, nem vagyunk oknyomozó műsor, de hogy nálunk van egy-két ilyen pagoda jellegű családi háza közelben, és ott azért vannak csodák. Azért vannak csodák. Ott van sok villogó, sok színű. A hátot. Tehát tényleg lehet látni olyanokat, hogy ott nem csodálkoznék rajta, hogyha a közvilágítást lekapcsolnák, mert semmi értelme nincsen. Mert jobban világítanak a házat, mint a lámpát az utcán. Valaki valahol nem érte már, mennyit fogyasztatnak ezek az égők? Valójában megpörgetik a villanyórát nagyon, mert én amikor mi díszítünk, de mondjuk mi egy fát díszítünk föl, tehát a ház nincsen, olyan nagyon nem érzed. Tehát nem jön sokkal több villanyszámla. Most már a modernek ledesek, azok nagyon keveset esznek, ugye? Így fogyasztanak, de hát aki mondjuk ennyire kidíszíti a házát, mint tehát, a hánosz. Hát minden ízve egy petrolom lápa, foszilis tüzelőanyagok. Úgy pörög a villanyóra, elfárad, érted? Lóg a villanyóra, nyelve, érted? Egyébként, hát kíváncsi lennék rá, hogy mennyire kezd el köhögni Paks ilyenkor. Tehát, azért sok kis díszítske, sok kis ez az azért az pörgeti rendesen. Ott a technikusok feltett lábbal tudott a pulton, hiszek a kávékat. Hazanyát! Hallod? Bekapcsolt rá a kettest. Igen. Bekapcsoltak sebességét. Bekapcsoltak sebességét. Igen, én nem tudom, mit csináltam hétvégén, úgyhogy én sok történetet nem tudok elmondani. Hát szombaton forgattam, vasárnap meg nem tudom, mit csináltam. Úgyhogy pihented a forgatást. Mondtam, pihentem, kipihentem, ja, igen. Meg elosztál. Elosztam, meg otthon kellett helytállni. Nem mondtam egyébként, az jól lett volna, hogy valamikor szerintem érdemes lenne bepótolni, mert a gyerek nagyon élvezni, de ugye vasárnap volt a Noé-nál, a Noé állatotthonban az állatok karácsonya. Hát fél zseniális volt. Mi mondjuk egy kicsit korábban mentünk, mert volt egy ilyen kis szárny, amit korábban adtak át, úgyhogy már ott voltunk olyan 10 óra, körül 11-kor kezdődött, aztán mi délig maradtunk. Ez a Vadon János szárny, vagy de, azért igen, volt. De, Jani, figyelj, igen. Nyitnánk egy új részt. Igen, ahogy hívják, a mini állatoknak. És azt adtuk át részben, illetve hát mondom, annyira cuki ez, hogy kimon egy karácsonyfa, és akkor oda mész a karácsonyfához, és látod, hogy alatt ott vannak a kis csomagok, és névre szólóan minden kis blökinek, meg lámának, meg bikának, meg pacinak, meg mindennek, ott vannak a kis csomagok, amit nekik szállnak karácsonyra. És ott rengetegen voltak, hiszen sokan, volt a kaja, a pia, forradból is volt, ahogy emlékszem, egy pohárig emlékszem. Egyet ittál és vége. Úgyhogy nagyon-nagyon jó hangulata volt az egész. Hát én mindig mondom egyébként, hogy ha valaki tényleg így kíváncsi arra, hogy milyen lenne egy állatkert akkor, hogyha minden állat boldog lenne benne, illetve minden állathoz oda lehetne menni és meg lehetne simogatni, akkor az menjen a Noé állatotthonba, mert az egész egy kicsit ilyen paradicsomi jellegű az egész. Tehát, mint a paradicsom, hogy össze-vissza rohangálnak mindenféle állatok, amik egyébként a természetben nem szoktak együtt rohangálni, másrészt mindenki szelíd, meg mindenki barátságos. Itt egy szarvas, ott egy láma, ott egy csüngő hasonlalat. Őket? Igen. Igen. Ezek az operett zöldek. Raktunk fel a Facebookra képet. Ebben -e? Ugye? Ja, igen, ezek az operett zöldek. Mit ki nem találtak? Már tényleg. Komolyan mondom, már nekem a kis ajándék a lámának. A gyerekek, milyen világ ez a iskolája, adhatnának, meg ezért semmi nem jut. Kirakott Greenpeace-esek ezeket. Meg a lámának adnak ajándékot. Milyen világ ez? Na, lesz maga az Zolink? A téma lesz, azt olvastam. Azt én is olvastam, csak hogy... Újságnak nem nyilatkozott Zoli, azt tudom, hogy nekünk fog-e, azt Laci megmondja mindjárt. Majd Laci megírja, jó. Addig meghallgatjuk a nap legjobb pillanatait, hogy mi történt velünk pénteken, mert hogy gyermekek háziáról beszélgettünk, és arról, hogy mi van akkor, ha a gyermek egy olyan házit hoz haza, amit ugye felnőttként nem tudunk megoldani. Kértük hallgatóinkat, küldjék el nekünk azt a leckét, azt a házi feladatot, amit ők nem tudtak megoldani, amikor a gyermek beállított vele. Erről beszélgetünk pénteken, ezt most megmutatjuk. Közben lehet jelentkezni játékra is, ha valaki játszana velünk, akkor írjon. Utolsó egész hetünk, így van. Bizony. Úgyhogy jelentkezzetek játékra, mi pedig jövünk majd az ismétlés és a hírek után. 7 perc van pontosan, 7 óra, álló mindenkinek, jó reggel. Nagyon sok minden történik az utakon, erről ugye mi is beszéltünk már korra reggel, hogy óriási dugó van, óriási, illetve nem is pontosabb a dugó, óriási dugó lesz majd, ha rászabadulnak,
hallgatóink és mindenki más az utakra, mert hogy valami történt éjszaka, és nagyon-nagyon csúszik minden. M1-es, M7-es bevezető szakaszon már most a Tescóig áll a sor. Baleset a Petőfi hídon, mindkét irányban felfagyás az úton, mindenki óvatosan vagy vezessen. Tömegbaleset az M5-ösön gyálon Pest felé, Ócsán van a sor vége. Mennyire mondtuk reggel? Ugye? Hogy ez lesz, hogy ez most valami egészen más. Szabolyánál autó az árokban, mindenki bámészkodik. Aztán a 3.40-kor kamiont mentettünk az Árpád hídi villamos pályáról, közben a túloldalon egy kis busz pörgött a szalagkorlátnak, majd fél óra múlva megjelent a sószóró, a villamosok is álltak, ennyit a sózásról. Egyébként tényleg menjenek a fenébe, de komolyan mondom. Tehát, nem lehet egyszerre minden ponton sószóró. Igen, de az, hogy sehol, Feri, de hát, hogy itt sehol. Itt írja, látod, jött. Ha igen, megjelent. Hát, megjelent. Igen. Ő 6 óra 48-kor írta, hogy később jelent meg a sószóró. Hát miért nem éjszaka sóznak, miért nem sóznak alá? Ez veszett durva. Négyes főút Szajolnál baleset, Zoli küldte nekünk. Nem jár a H6-os hév, mert egy autó került a sinekre a Timót utcánál. Tomi írta, Petőfi közepén így van. Mindkét irányban baleset, mondtam. És 6-os út bevezető, a Balázs megcsúszott autó az árokban, tűzoltók a helyszínen, egy sáv lezárva MZ-t küldte nekünk. Hát sajnos valaki nem tudta, hogy korrigálni. Figyelj, nehezen fogtam meg az autót, nehezen fogtam meg, és egyenesen mentem, és úgy tettek ki a fenekét, mondom, tükörjég, és nem tudtam megfejteni, hogy mi. Tehát ez most valami más. Durva. Hát most valami van. A héves hírhez kapcsolódik, a VKK-nak a Facebook oldalán fel van, hogy a Közvágó híd és a Pesterzsébet felső között pótlóbusz közlekedik, amíg el nem távolítják azt az autót a sinekről. Igen. H6-os hív. Na, Kazi kérdezett valami, de arra most nem válaszolunk, Kazikám, köszönjük a kérdést. Viszont játszunk, a hét utolsó teljes hetű játéka, ugye? Most még péntekig megyünk, aztán jövő héten már Csonka. Csonka hetünk van, úgyhogy hoznunk kell. Aztán jövő héten majd feltesszük. Nem, a jövő hetet tesszük majd. Jó, jövő hetet tesszük. Egy jó? Hétig még hadd higgyem azt, hogy jók vagyunk. Egy hétig még együtt. Dőljetek hátra, jövő héten földobunk. Na, megnézzük ki a mai játékosunk. A Verhetetlen Rádiós Trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Halló, jó reggelt kívánok! Gábor vagyok. Gábor, hello, Gábor, ciao. Merre vagy, Gábor? Éppen az M7-es autópályán tartok lefelé Szombathelynek. M7-esen tart a Szombathelynek. Aha, csúszik nagyon? Nem, egyáltalán nem, ott egyáltalán nem. Nyugi van, az M3-ason volt egy-két helyen, de ott fel volt sózva, az út alá volt sózva, kivételesen. Honnan jössz, Nyír? Egy ház a Szombathely, az egy nagyon... Hát egy szép hosszú távon. Nagyon kicsi rövid, úristen, vigyázz magadra. És miért az M7-esen mész? Mert erre olcsóbb. Így Fehérvárnál lemegyünk az autópályáról. És akkor végig a 8-as. Aha, így van. Na jól van. És kivel szeretnél játszani, Gábor? Veled, Balázs. Kezdjük a hetet együtt? Úgy érezted ezt, hát, ma reggel? Igen. Jó. Benne vagyok. Nézzük meg, mire megyünk egymással. Jó? Jó, rendben. Oké. Okay. Jani? 3-2-1, fire! Jó játékos vagy, Gábor? Mire készüljek? Hát figyelj, szerintem elég jó. Szerintem elég jó. Bármilyen sosem próbáltam, de most meglátjuk, hogy mire megyünk egymással. Meglátjuk, jó. Oké, gyakoroltál hétvégén, rákészültél, hogy megjátszunk? De most majdnem sikerült kimondanom. Még sosem. Játszottam. Sosem az jó? Az jó. Azt lehet mondani. Mit csináltál hétvégén? Figyelj, Itt vagyok. Halló. Kislányommal töltöttem végül is az egész hétvégét, meg a családommal. Mekkora a gyermek? 14-15 hónapos. Várja már a karácsony? Persze. Bár még annyira ő még ugye nem igazán. Na végre! Úgy teljesen más, mikor az ember élőben játszik. Egy gól!
Magadat keverted bajba, ha rövidebb válaszokat adsz, hogy esetleg visszakérdezel, akkor meg vagyunk. Csak elkezdted nyújtani a válaszokat. Igen. Beleestem ebbe a hibába, Nem akart passzív lenni, látod, milyen rendes játékos? Igyekeztem, igen, de hát... De nagyon-nagyon hősiesen küzdöttél, és jól játszottál. Hát, köszönöm szépen, de te jó voltál. Nem, ez most nem rajtam múlt, tényleg. Ez inkább rajtad ment el, sem mint hogy én hoztam. De, de azért a pontot beírjuk magunknak természetesen. Jó rendben. Gábor, köszi a játékot! Viszont nektek is további szép napot. Ciao, szia. Hello. Hát, jó kezdődik a hét. Be kellett ütni az első szeget, gyerekek, ennyi. Meg kellett indulni egy picit. Csak így kezdődjön majd a jövő hét is. Bizonyám, amikor a galaxis, az univerzum és a tejútrendszer császáráért játszol. A hazádírozás királya meg itt bedobja nekünk. Elég volt tavaly, nagyon szép volt tavaly. Ne legyetek puhák! Hát mi nem vagyunk puhák, ezt egész évben bizonyítottuk. Ezért kell egy kicsit kockáztatni. Egy kicsit veszélyesebben élni. Ajjaj, nagyon sok közlekedésünkről van, 10-ig tudnám olvasni. M3-as bevezető katasztrófa, beállt az M5-ös Ócsától az új nullásig, Kecskemét-Halasi út Fehér borából trafiznak. És a magyaródi dombok hajnali 4-kor le voltak sózva. Na, ezt tegyük hozzá a korrektség kedvéért. Ott legalább már egy picit sóztak. Egy perc, pontosan 7 óra, jönnek a legfrissebb hírek, mi pedig jövünk a hírek után. És most folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofon mögött az éter nagy ágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 4:08 lesz pontosan, egy perc múlva. Hello mindenkinek. Jó reggelt, drága hallgatók, itt vagyunk, és folytatjuk. Nagyon fontos információ, hogy rettenetesen csúsznak az utak. Valami egészen más történt, mint ami szokott decemberben. Illetve különösebb előzmény nélkül, inkább úgy mondom, mert az, hogy csúsznak az utak, az decemberben nem annyira ritka, viszont se ónos eső, se nagy hó, se jég, se semmi nem volt, és mégis elképesztő az, ami az utakon van. Nagyon sok helyen baleset, egymásba menések, törött autók, törött csontok, elesett gyalogosokról szólnak a hírek, mert tényleg mi is éreztük reggel, hogy brutális. Brutálisan felfagyott valami éjszaka az útra, és emiatt nagyon-nagyon csúszik. Úgyhogy ha valaki most indul, vagy eljött már, és a párjának szeretne üzenni, küldje haza, hogy óvatosan menjen, és egy kicsit előbb, mert brutális dugók vannak. Nagyon veszélyes. És nagyon csúsznak az nagyon utak. Veszélyes. Nagyon csúsznak az utak. Továbbra se jöttünk rá, hogy mi ez valójában. Tényleg mi fagyott rá, vagy mi történt hirtelen. Mi volt a levegőben, ami úgy csapódott le, hogy ennyire megfagyott? Mert nem is volt annyira hideg. Illetve nem is volt nagy csapadék éjszaka. Hát minusz azért volt. Minusz volt, igen. Mm-hmm. Igen. De talán nem az a nagyon hideg. Szóval nem tudom, nem tudjuk mi sem megfejteni. De hatalmas balesetek a csúszás miatt, és tényleg valóban csúszós utak. Na, gyorsan csak egy-kettőt, mert hogy nagyon sok van. Dózsa György úton az 56-osok terénél az állatkertig csúszik, Brazil küldte nekünk. Aztán M7-es 33-as kilométer Budapest felé lerobbant kamion a szélső sávban. Soroksár, Grassalkovics út a Hősök terétől beállt, balesetet egyelőre nem láttam, ha valaki írja meg. Ha valaki látott, írja meg, köszi. B. 5 autó ütközött az M5-ösnél, Budapest felé a 23-as kilométernél, 10 kilométeres a torlódás, ezt már Edit küldte nekünk. M1 M7 bevezető járhatatlan, Gazdagrétnek lehet kerülni, de vigyázzatok, az Egér út durván csúszik a sózás ellenére. Ezt Vermi küldte nekünk. Felkészültünk a térre, ahogy szoktatok. Mi lesz, ha tényleg tél lesz? Kérdezi valaki. Ahogy szoktatok, ez nekünk szól, vagy az FKF-nek, vagy igen. Igen. Nagykörösi FKP mellett most jöttünk el, sorban indulnak a sószórók. Ők is a Klassz FM-et hallgatják. Most? Legalább elindultak. De most? Kérlek, legalább. 4:48-kor, amikor az ország 3/4 úton van? Tehát miért nem 3/4-3-kor? De most ezt tök komolyan kérdezem. Miért? Fölébredtek, és azt mondták, hogy hát csúszik, akkor induljunk sózni. Hát milyen meló ez? Hát aludtak éjszaka ők. Hát de nincs egy ügyelet. Tűzoltóság, riadó. Hát nem tudjuk, hogy mikor indultak el. Már lehet, hogy mentek egy kör, csak visszamentek sóért. Ez sem rossz. Igen. Tényleg csúszik, akkor menjünk vissza sóért. Megnézték, a fenébe igazuk van az autósoknak. Így gyerekek, itt van mindenki, ahhoz hátszálko hozzatok. Nem locsolunk, sózunk. Igen. Gyerekek, 3 órája locsolok itt, valami nagy. Valaki szóljon. Nem, tényleg, le a kalappal előttük, de én reggel egyet sem láttam. M3-as bevezető katasztrófa, M5-ös az Ócsától az új nullásig befelé beállt, Kecskemét Halasi út Fehér borából trafiznak, Helsinki úton a hévpályára hajtott egy autó, a mentés még tart, emiatt pótlóbuszok járnak arra felé is, ez Timpó küldte nekünk, illetve az M1-M7 bevezető szakaszon a Tetyóig áll a sor. Ott valami nagyon nagy dolog lehet. A Tescóig.
visszadugult. Szörnyű. Szörnyű. Kata írja, hogy Jani, a kapszulás kávé is merénylet a természet ellen, ha csak nem lebomló. Tök igazad van, Kata, ezért nem is iszunk semmit, sem otthon kapszulás kávé. Ez most hogy jön ide? Nem tudom, hétfő van, és akkor ilyenkor picit mindig ingerültebbek az emberek valami miatt. Nem én vagyok a hibás a hétfőért, elnézést. Mi beszéltünk kapszulás kávéról? Nem, arról beszéltünk, hogy mennyire vagyok én környezetvédő, hiszen úgy néz ki a ház, ahogy soha eddig. Szalon környezetvédő. Operett Green vagyok. Operett Green, igen. Na, azt mondja, hogy mi van az Eurovízióval, azt mondjátok meg. Na nekem. Hát nem tudjuk, te mondd meg. Igen. Hát vagy mondja meg a Polgár Peti, de valaki mondja meg. Én nem tudom. Elérhető a Peti, most csörögjünk rá, most. Nem vagyok kapcsolatban Fran Reisz Károllyal. Hát, de ő sincs kapcsolatban még egyelőre velük. Ő sem tudja még, hogy ő zsűritag lesz-e vagy sem, mert felröppent ugye a hír, hogy néhány embert lefognak az alaptagok közül cserélni. Ugye Csiszári Jenőt, Rákai Filipet, stb. És hogy felmerült a Fran Reisznek a neve, de ő erről nem tud. Az vagy én neveket adtam, hogy Fran Reisz, meg Zséda, meg én nem tudom, ők mennyire értik a humort. A szakma nagy öregjei. Ja, azt nem, de szakma nagy öregjei. De ez a baj a szakma nagy öregjeivel, hogy kérdés, hogy mennyire nyitottak az újra, mennyire nyitottak a fiatalokra, mennyire nyitottak arra, hogy értsék, hogy ez az Eurovízió miről szól. Tehát tényleg minden tiszteletem a Fran Reiszé és az ő generációjája, csak kicsit aggódom. Kicsit aggódom, hogy értik-e a humort valójában. Uh-huh. És tudják-e, hogy miről szól egy kereskedelmi rádió reggeli műsorának dala, és az, hogy mi beneveztünk az Eurovízióra. Hát... Tehát kicsit aggódom, én elkezdtem aggódni most, hogy lecserélték a nem érti, miért Csiszár jobban értette? Hát nem, de legalább benne van valamiféle nyitottság az innovatívabb dolgok iránt, vagy az, hogy újítsunk. De most egy Fran Reisz, mert még mellé raknak két ilyen nagy öreget, hát az nagyon jó lesz. Akkor végünk van, gyerekem, a 30-an nem jutunk be, a Kunigunda utcából kitiltanak bennünket, érted? Hát, aggód, én elkezdtem aggódni. Nem kell, hogy velem tartsatok ebben, de rossz az előérzetem. Mikor meghallottam ezeket a neveket. És tényleg leborulok meg, nagy zenészek meg, mit tudom én minden, de most még mellé rakták esetleg, nem tudom, mondjatok még én nagyon nagy. Zoránt. Aha. A Zoránt. És Viki a Presszert, a Viki Dágyulát, és érted, és a Fran Reisz, és ott ülnek majd hatan, az átlag életkor 400 év, amivel semmi baj nincs, mert óriási zenészek, de hogy a büdös életben nem jutunk be az egész. Hát most azt tudjuk, hogy ugye Rúzsa Magdi helyett talán a Zséda, tehát talánokat tudunk csak, ugye azt tudjuk, hogy benn van a Fran Reisz, hogy ki és lesz egy alternatív zenész, ezt mondták, hogy valaki lesz egy az jó alternatív. Mit a Color Starból? Hát ez megint ez az alternatív. Ez az, nem tudom megfejteni, hogy milyen zenét játszanak. Alternatív. Már a megfogalmazás is, már a megfogalmazás se jó. Na, tehát alternatív zenészt berakunk. Tehát ők még mindig itt tartanak, hogy van a mainstream, meg az alternatív. Közben már nincs ilyen, hogy mainstream. Igazából nincs mainstream. Ma már kicsit minden. Van népszerű, meg kevésbé népszerű. Népszerű, kevésbé népszerű, de annyiféle stílus és annyiféle ága van már a zenének, hogy nincs már ilyen, mint régen. Akkor... A mainstream is a kis alternatív. Azt, hogy alternatív, ők használták ezt, mi sok alternatívot játszunk, igen. Akkor lehet, hogy ott be tudunk figyeljetek, menni. Hát, ha eleve ugye hát ilyen... mi sok alternatívot játszunk. Hát igen, játszottunk ilyen izéket. Mi az alternatíva? A Szíla, Rúzsa Magdi, vagy a Bogi Viol című? A Viol. A Viol szerintem volt. Vagy a Ula, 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 Uma, Uma, Ula, Ula. Tehát, hogy azért... Hát egy darabig játszottuk a szemüveges fiút, hogy hívják, aki kim volt az Eurovízió. Bájalexet. Nagyon alternatív. Az embernek az eszébe, hogyha mondjuk a 80-as években cseperedett, az, hogy alföldi cipős, kicsit trapészáru, kopott farmer nadrág, mit tudom én, talisznya van az oldalán, vagy szimorszatyor, és ilyet tudom én, házi kötött pulóver, ami nem az ő mérete. És hogyha a pulóver ma még megvan. Van. Igen. Na mindegy, szóval én elkezdtem egy kicsit aggódni, de meglátjuk. Állítólag holnap lesz sajtótájékoztató, és holnap lehozzák a 30-at is, tehát holnap bejelentik a 30-at. És akkor ott várnunk kell, hogy a felolvasásnál aztán, hogy Polgár Peti? Azt a nevet kell hallanunk. Hát nyilván, hát biztos, hát most melyik nevet? Aha, ez lesz. Hát nagyon remélem. Nagyon más nem mondhatunk. Nagyon remélem, kell, hogy mi is ott legyünk. Mi is egyébként alternatív kategóriába basszolunk szerintem. Tökre nem. De hogy nem. Nem mulatos vagyunk, Feri. Mi, hogyha megkérdezik, és mondjátok mindenkinek ezt, mi fúziós szinti folk vagyunk. Fúziós szinti folk. Fúziós szinti folk. De ezen vagyunk, mintha azt mondjuk, hogy mi mulató zenekar. Nem, hogy picit, hogy talán ilyen nívót adna. Tehát, hogy egy kicsit komolyabban hangzik, mi fúziós szinti folk vagyunk. Jó, fél után megmutatjuk a dalt azok kedvéért. Ironikus dalszöveggel. Ironikus dalszöveggel, de egyfajta életérzéssel, egyfajta vidámsággal, nincs bennünk kesergés, nincs bennünk semmi olyan, amitől az embernek rossz kedve lesz. Megvan a kép, hogy Fran Reisz Károly egy picit a szemüvegét is feligazítja a homlokára, vagy átveszi ugye az orvos, és azt mondja, Polgár!
Péter és a Hungarikum. Fúziós szintifol kategória, azt mondja, hogy ironikus dalszöveggel. Na, hát halljuk. Nem, hogy halljuk. Ezt a szart le ne adjátok, gyerekek. Be se tegyétek, adjunk inkább valami más, és abban a pillanatban a kukában landol a CD. Tehát én ezt így tudom inkább elképzelni, hát, nem, hogy a hallgassuk meg. Hát elolvas a sebesség. Na, a Rákóczi, na, a gyerekek, a Herótot kapok tőle, az is ott abba a műsorba, ott a rossz fejes. Áj, gyerekek, hát kell ez a vircsap nekünk, dehogy kell. Mi egy komoly műsorba vagyunk, és paf, hallod, hogy a kukában landol a CD. Na mindegy, leadjuk a dalt azért fél után. Tehát már akkor kezdjük. Egyfajta megemlékezésként már, ha nem jutott. Tehát ez már egy, akkor már temetjük is. Ne temesd még. Csak úgy dacból. Dacból. Mi akkor is vagyunk. 300 ezer fölött vagyunk egyébként. Már nézettségben fent. Hát videoklipnek azért nem mondanám, mert hogy a videoklip kategóriának a megcsúfolása lenne, de a képekből összevágott kis montázs, zenés montázsunk már 300 ezer fölött van. 300 ezer ellátták már? Így van. Ami nem rossz. Hát az nagyon, nagyon az nagyon rossz. Az nem rossz. És ebből hányszor nézte meg Fran Rice? Ő 12 000. Ő a beépített emberünk. Igen, ő az, aki sokszor megnézte már, igen. Na, meglátjuk, jól van, hát mindegy, kíváncsiak vagyunk. Holnap sajtáj, úgyhogy... Sajtáj. Az MTV-vel a hivatalos sajtó tájékoztatóta. Hol lesz? Nem tudjuk, Laci. Hát gondolom a Szabadságszobor mellett, vagy ők mindig én... A Magyar Nemzeti Múzeum portáján, vagy tehát így tudom. Valami igen, ahol igen. Petőfi elszavalta a nemzeti aulájában. A Kossuth elmondta a nem tudom ilyen beszédét, tehát csak így tudom elképzelni. Nem tényleg, hol tartan a sajtóit tájékoztatót, nem? Na jó, hát igen. Most szerintem megágyazunk azért sikerünknek, úgy érzem. De tényleg, kicsit talod a szekeret. Igen, hogyha ha még ki lehet húzni egy nevet, nem mi legyünk azok. Nem baj, reméljük, hogy jó sok újságíró most ezt félreértette, és úgy értette, hogy sajtál lesz, és akkor sokan lesznek ott. Lesz sajtál, igen. Na mindegy. Két fontos dolgot szeretnék kérdezni tőled. Az egyik, mennyire tartott megbízható embernek magad? Én abszolút. Abszolút. Temesi Berci barátom küldött nekem valamit általad, holna. Te sem fogalmad nincs. Dehogy nem, a CD-re gondolsz. A CD-re szerintem a kocsimban. Szerinted mikor kapom meg azt a CD-t? Hát egy darabig még várnod kell rá, szerintem. Meg nálam van. De megvan, de kocsiba nem veszik kettő el. Darab CD-t adott, egyet nekem, egyet neked. De biztos, hogy megvan? Tudti? Így van, valahol megvan kategória, érezte egyébként tökéletesen ismerem, előbb-utóbb elő fog kerülni. Tehát olyan nincsen, hogy elveszítene valamit, mert az megvan valahol meg általában a kocsiban. De mire számít csak, hogy leszetted már a műanyag csomagolás, mert azzal kapartad le reggel a jeget, a havat a kocsiról. Hogy billeg az íróasztalom az irodában, úgyhogy tökéletes lesz, hogy adott egyet, meg így tudom támasztani. Nem. Vigyáztam rá, képzeld el is. Megőriztem is, és azt hiszem, hogy a kocsim van. Na, azt hiszem. Úgyhogy fél nyolckor kimegyek és megnézem. Meg lesz az. Balázsnak a kocsinak a csomagtartójában hihetetlen kincsek vannak. Tudom, de fél banán fog rajta és gyakorlatilag egy ilyen archeológiai csemege, vagy én nem tudom, egy ilyen kincses bánya, hogy kinyitnád, és beletúrnál, akkor találnál még néhány jegyet Taróczi Balázs első Challenger meccsére. Minden van. Jó, akkor belépő az Alcatrazba is szerintem. Nyit a Bauhof. A nyugatinál. Akkor kicsit hiszek még benne. Na, ez volt a kisebb bajom. Na, a nagyobb bajom az az, hogy ti tényleg komolyan gondoljátok ott az RTL klubnál, hogy... A talentet? Én nem. A többiek igen. Ja. Nézd, azt nem néztem most meg a hétvégén. A talentet? Hidd el. Szerintem én nem. Én próbálok belevinni némi fűszert. A többiek elég komolyan gondolják. Sajnos nem engedik, hogy széttrollkodjam. Még ennél is jobban, mint ami most volt. Nem, hanem, hogy tényleg le kell adni a reszketsetek betörők 1-2-3-at. Gyerekek, nincs hogy... karácsony, Kevin. De van, aha. Van karácsony, hiszen volt olyan év, amikor nem volt. Igen. Ez, hogy tényleg... milyen felszabadultak voltunk mióta a képernyőn. Semmi bajunk nem volt. Te figyelj, az most már nem jó az a film. Az jó volt annak idején, nem jó most már 25 év. Az, hogy nem mondjuk, most csatlakoznom kell sem a felé, mert az, hogy a promó jobb, mint a film. Tehát, hogy értem, már a promó zseniális. Persze, hogy már benne vagyok. Ja, de ha csak hangod egy kicsit, de már attól magában már működik az egész. Az nagyon, tehát hogy ez gyönyörűen le van forgatva, nagyon jó gag, nagyon-nagyon szórakoztatott, jobban szórakoztatott, mint a reszkesedek betörők egy het egyszerre. De mi már... a bajotok a reszkesetek betörőkkel? Hogy avittas, mi a bajotok? Hogy rossz az első rész, még hagyjen, de a második és a harmadikat kérem magamnak. A harmadik van, ami szerepel már. Tehát, hogy igen, ott már nincs is benne, ott egy új gyerek van.
Érted? És már mindenki látta 7000-szer, hogy értjük, nagyon aranyos, mert karácsony van, hogy otthon hagyják ezt a szegény fiút, aki egy vasaló deszkával menti meg a saját életét, meg mit különböző építési törmelékekkel nyírja ki a két, hogy hívják ott a két betörő. Elég, nem akarjuk. Nem akarjuk. Igen, de hogy ide, hogy hoz, sok ember karácsonyához ez hozzátartozik, hogy megeszi a bájglit, utána mit tudom, megissza a bólét, a kis halászlevet, bekapcsolja a tévét, és megnézi a reszkesetek betörőket. Szinte látom magam előtt a izét, a szétszúcolt maklajt, hogy a 300 darab internetes csatornáját, érted, két ilyen fehér csík az óra alá, könnyes szemekkel tudod kapcsolgatja. Ezt nem hiszem el, még mindig ott vagyok, még mindig valaki mindenütt. Ugye ez a brandjéhez hozzátartozik az RTL-nek, hogy nincs karácsony Kevin nélkül, most már 8-10. Éve, nem tudom, mindig tényleg leadják. Erre építitek a brendeteket, erre a szerencsétlen tejfölösszel. Jó, mondjuk TV2-nek meg ott van Sas József, tehát hogy az a sef. Az is így van, igen. Joseph Eagle. De nem, hogy ez tényleg ekkora, ennyire kultikus, hogy erre rá lehet húzni egy ilyen karácsonyi dolgot? Hát volt olyan, amikor... Programigazgatónak kell bedobnia magát. Volt olyan, amikor le akarták venni képernyőről, és úgy volt, hogy idén nem lesz, és konkrétan közfelháborodás volt, mint amikor például Szulajmán elmaradt, jó, mert kimentünk az telepre. Jó, azt igen. Mondjuk megértem. Három félvak néni írta, nem tudom. Aha, sajtóosztályban van három lap, és írja a levelet. Közfelháborodás! Le akarták venni, és akkor nagyon sokan állítólag felháborodtak. És ez hozzá tartozik, úgy, ahogy a halászlé, meg a bejklé, meg hogy együtt van a család. Hát azért túlozzuk. A tévében, a TV műsorok között ott van Kevin. Na és az miért van, hogy várja, este 8-kor lemegy ez a... És másnap 11:30 délelőtt ismétlés. Hát hogyha valaki lecsúszna róla. Gyerekek, akkor így volt az olcsó, hogy csomagba vették meg 100 évre. És így viszont opciószerződés, mert le kell adni 4000-szer. Egyébként vissza kell fizetni a csomagát. 11:30, érted? 25-ödikön nem játszhatják le azt a két premier filmet. Mi menjen a názáreti Jézus 26-szor, érted? Vagy a Beethoven 4000-szer? Hát most az ugyanúgy jó, nem? Vagy Walter Matthau és Jack Lemmon, a nem tudom mi a szép nője érzett. Tehát, hogy nagyon, ezek hozzátartoznak a televíziózáshoz. Karácsonyi vakáció, itt írja a hallgató, hogy miért nem az, mert miért a reszkesetek. Így van, vagy miért nem a texasi láncfűrészeseket. Én bírom. Igen. Vagy a zombi apokalipszis 4-5. Közvetlen a názáreti Jézus után. Egyébként ez érdekes dolog, hogy kinek mi a bevett szokás, és ebből egyébként jó témát is lehet csinálni, mert az jutott eszembe, hogy megint hátulról teszem. Hogy, arra rá lehet kapni egyébként, ha egyszer az ember egy hogy végezzünk egy közvéleménykutatást, tessék, drága hallgatóink, nézzük meg, hogy nálatok minélkül nincsen karácsony. De írjátok meg nyugodtan azt, amitől ti otthon herótot kaptok, de apa, anya ragaszkodik ahhoz, hogy ez megtörténjen karácsonykor. Ez lehet egyfajta szokás. Igen. Ez lehet egyfajta CD feltétele. Egy ének a falat. Közös imádság az asztalnál. Ajándékozás szigorúan vacsora előtt, kézmosás után, nem tudom, de mi az, ami nélkületek, vagy ami nálatok, ami nélkül nálatok nincs karácsony, na csak kinyögtem végén. Mi az az egy dolog, a legjellegzetesebb? Mert higgyetek el, minden háztartásban, ahogy van Kevin, van valaki... Hát ahol van. Ahol van, igen. Van valaki, egy személy, aki ragaszkodik, hogy az megtörténjen karácsonykor. Valami, ez nem tudom. Tényleg. Ez egy kis imádkozás, közös éneklés, amitől a család egyik fele herótot kap, de mama ott áll a fa alatt és erőlteti az éneklést. Apa csengő rángatása, már két konyak után úgy rángatja a csengőt, hogy 10 perc után rá kell szólni. Ami mindig megtörténik, ha tetszik, ha nem. A legszélsőségesebbeket is írjátok meg, meg a legtriviálisabbakat is. Ami mindig megtörténik, ami nélkül nálatok nincs karácsony, vagy amihez valaki mindenféleképpen ragaszkodik, és szertartásszerűen minden évben előjön. Nálunk is egy csomó ilyen van. A CD feltevése, a közös éneklés, az ajándékozás sorrendje, tehát fel vett tempó szerint. Nem történt máshogy a dolog, nem? Tehát, hogy ezeket adott sorrendben kell végrehajtani. A csöngettek már, hallottad? Nálunk a déli. Csöngettek! Nem csöngettek, még eszük a leves. De csöngettek! Déli kicsit rá volt feszülve az ajándékozásra? Néha így sem. Hogy ez márad? Ő gyerek maradt, édesem, ő gyerek maradt. Hát ő várta a csengőt. Igen, szóval ha RTL, akkor Kevin. Nálatok viszont mi ez a kérdés, jó? Minélkül nincs, drága hallgatóink, nálatok karácsony. De mondjuk most tényleg csak hagyatkozzunk, hogy szűkítsük a kört a 24-ei napra,
hogy ott mi kell, hogy legyen mindenféleképpen. Egy eseményt, egy ceremóniát, egy pillanatot emeljetek ki az életetekből, minden hogy minélkül este, nincs karácsony. Minden este a mennyből az angyal után apa mindig beteszi V.H.S. Ruggiero Deodato, Cannibal Holocaust. Én erre gondolok, hogy apám tojáslikörrel a kezében minden 24-én este zárja az óévet, köszöntő beszédet mond a családnak, mi nagyon unjuk, de ehhez apám ragaszkodik. És tényleg ott kell állni, mert anyád apád ragaszkodik, végig kell hallgatni, bögdösöd a tesódat, már menni ajándékot bontani, és közben szörnyű. Anyád két tojáslikör után verset szóval mondjuk. Én már mondtam, de én higgyétek el, mind a mai napig álmodom azzal, amikor az édesapám mindig a mennyből az angyalt elénekelte velünk, tízszer egymás után. De miért kellett tízszer? De nem, de tízszer. Soha nem volt elégedett vele, tehát, hogy ő volt az egyetlen, aki hamisan énekelt, de mindig mi, anikám, hát fussunk meg én még egyszer. Égtek a gyertyák, csillagszörgyszörgyszörgyszörgyszörgyszörgyszörgy, még egyszer. Balcomb, jobb comb. Ja, ültetek a szétérdén is. És már rohadtul akartunk enni, és ez mindig vacsora előtt volt, tehát hogy mindig az volt, hogy már mindenki iszonyatosan flamos volt, mindenki ette volna a töltött káposztát, amit egyébként szintén egész nap főzött. Reggel, figyelj, reggel neki kezdte, 12 órán keresztül főzte, mert egy 20 literes lábosba főzte le, és akkor balcomb, Anglika, jobb comb, Janika. Általán is tízszer. Mennyiből haza. És nem tempósan, nem gyorsan. Nem 45-ös fordulatszámon ment a kis nevezet. Mennyiből haza. És már szabadulnál, már mennél, már ajándékoznál. Ó, persze. Igen. És akkor tudod, és utána végén elhallgatott, mindezt mondom, ilyen 20, nettó 25 perc után, és akkor így na együnk. Na, drága hallgatók, hát ilyet írjatok nekünk. Szóval jó, ehhez hasonló történeteket. Nálatok minélkül nincsen 24-e. Erre válaszoljatok nekünk SMS-ben, mi pedig jövünk a hírek után. 3:48 lesz pontosan. 3 perc múlva, hello mindenkinek, jó reggelt. Itt vagyunk, a H6-os hév újra jár. Ez melyik, segítsetek? A Soroksári H6, én ezeket nem annyira tudom. Biztos a Soroksári, nem ott volt baleset az Őrsről, megy kifelé, talán az lehet. Fogalmam. Nem tudom. Pocakos Dév, írd meg nekünk, hogy melyik a hív. Melyik az a hív, ami újra jár. Soroksári? Uh-huh. Akkor jól emlékeztem. Na, azt mondja, hogy gyorsan még egy-két közlekedési hír, óvatosan menjetek. Tényleg, mindig mondjuk, de most nagyobb, mert ma nagyon-nagyon csúsznak az utak. Itt egy sószórója, nem csak egy szippantó szalaköz. Evegyel 140-es kilométer szala, nagyon jó kedvű. 140-es kilométernél a felüljáron kamera Győr irányában, Hagymás Feri üzente nekünk. Petőfi hídon mindkét irányban baleset, emiatt lassú a forgalom, játékos Gabi üzente. Lurdi előtt a Rákóczi híd felé busz és dobozos autó csattan, BHF üzente nekünk. Valamint Osztyapenko M7-es baleset, Érd, Budapest bevezető 1 óra 8 perc. Atya úristen, Nándi küldte nekünk. Állatkert előtt a Kacsó-Pongrácz felüljáron két autó csattant, rendőr már kint van, a belső sávban állnak a sínek mellett. Atesz küldte nekünk, 11-es befelé 3-as koccanás, a Csontikárnál, ezt gondolom Kontikár akar jelenteni, csak Józsi vicceskedik, köszönjük, de lehet, hogy tök hülyeséget mondok. Robert Károlyon baleset, így van, Sziget-Szent Miklóson motoros gázoltak, atya isten, M7-es bevezető óriási baleset, a BMW a belső sávban darabokban. Óriási dugó, mindenki tartson ki. Dózsa György utána az 56-osok terétől az állatkertig pedig nagyon csúszik. Hát ezt mondtuk már korán reggel, hogy vigyázzon mindenki óvatosan, magára. Óvatosan menjetek, igen. És egy picit előbb induljatok. Jussunk már el baj nélkül, tényleg a karácsonyig. Hú, de álságos ez tőle. Nyomjunk még ilyen közhelyeket, hogy béke legyen, lassan az ünnep nem rohan el? Ne rohanjunk az ünnep meg, vár, nyomjunk még ilyeneket? Gipszert lappal nem olyan a beigli. Így van, igen. A szeretet a lényeg, ugye? Ne üljük meg egymást, a szeretet a lényeg. Ne a kórházban ünnepeljünk. Na, ugye arról beszélgettünk, hogy nincs karácsony Kevin nélkül, Feri felvetette, hogy a hideg rázza ettől, és hogy mi a fenéért kell leadni a reszkesetek betörőket 4626-ot szóra. Erről kezdtünk beszélgetni. 27, bocsánat. 27 egyszerre, így van. És aztán rájöttünk, hogy talán minden családban van egy olyan esemény, egy olyan pillanat, egy olyan valaki által kierőltetett esemény sorozat, ami nélkül nincs 24-e. Ez lehet, hogy egy nagypapa, egy nagymama, egy anyuka, apuka, vagy a család bármely más tagja erőlteti ki, de vannak bizonyos pillanatok, momentumok, amihez valaki ragaszkodik, és neki anélkül nincs karácsony, és ezt hát kvázi rá erőlteti a család többi tagjára. Ugye? Igen. És ezt kellett nekünk meginni SMS-ben, hogy nálatok minélkül nincsen karácsony. Valaki például azt írja, hogy veszekedés nélkül. Tehát minden 24-én összevesznek. Miért ez a kaja, igen, ami egyébként meg lehet beszélve? Nem, a fánál kezdődik, fa befaragás. Miért most, minek ekkora fa?
És minek ennyi dísz? Judit küldte nekünk. Hát, miért mostra tudom a választ, mert 24-e van. Az azért. Igen. Nálunk a Star Wars összes részei nélkül nincs karácsony. 13 óra. Jó, hát ezt most nem ússzuk meg. Ezt nem, gyerekek, 18-án bemutató. Nálunk nincs karácsony a megunhatatlan Sisi 3 részes anyám borogas film nélkül. Jézus, ezt a drága jó anyám szereti. Sisi nézett karácsonykor. Igen. Hát... Anyám mindig gyertyát erőltet az ünnepi vacsorához, ami szép, de totál alkalmatlan. Senki nem látja, mit teszik. Ha nyulkálsz valamiért, fellököd, nagy duzzogva felkapcsoljuk a villanyt, de a gyertyákat még ezután is egy újabb kör vita után lehet csak eloltani. Miután már mindenki idegesít, hogy a fatalom a lángot fújkálja. Teljesen tipikus egyébként. Nálunk Vikidál Gyula Dicsőség című száma nélkül nincs karácsony. Unoka testvéremmel nagyon szeretjük, a család faramászik tőle. Dávid 94 küldte nekünk. Család készüljön, mert jön a 24-e. Üzent is. Azt mondja, hogy minden karácsonykor el kell mennünk megnézni a birkát. A birkák a Gyulán, mert a szüleimet ez nyugodalommal tölti el. De mi? Kimész? Van egy birkatelep? Megnézed a birkákat. Ott vannak, megvannak. Jó, karácsony, birka. 128, 129, 130. Na mehetünk. Nagyon jó. Nálunk már hagyomány, hogy faterom este bekávézva berakja Carlos Santana meg a koncertjét DVD-n. Olyan hanggal, hogy még a kettővel mellettünk lévő szomszéd is hallja. Meghitt lesz tőle az este. Na én erre gondoltam, az ilyen pillanatokra, amikor valaki már megalakul, és tudjátok, hogy most teszik fel azt a CD-t, most kezd énekelni. Nézed már az órát a falon mindjárt, oké, mindjárt, igen. És már kezdi. Még egy tojáslikör, lecsúszott, jöhet! Menj! Az úton menj tovább! Ne nézz! Ne nézz vissza már! Úgy de jó hozzon! De tudod, hogy meg fog ébredni a fater, meg fog ébredni a nagyfater, és elkezd valamit ölni, érted? Százados úr seje, százados úr, ha felülönöve! Érted? Én erre gondoltam, az ilyen pillanatokra. Nélkül nincs karácsonyos. Nem áll, létsz, és már mindenki várja, tudod, mama kint a konyhában, ma már ilyen reszketve mosogat. Mama közben előtte mondja, hogy tedd le azt a konyakot, tedd le azt a konyakot, ne így áll többet, még nem vacsoráztél. Ne így áll többet, így gyomorra, ha jönnek a bűvös vonatok, de tudod, hogy fater már kezd nagyon megalakulni. Mindjárt itt vannak anyádék, azt már ne így meg. Jön a hőzöngés, a rendszer szídása, valakibe belekötés, énekes. Hát a tipikus, ez a lókupeces. Persze. Hát szeretjetik a megyet! Hát Isten, nekünk nincs ilyen. Biztos, hogy berobban. Nekünk Isten nincs ilyen családtag. Azért. De ezt tudnám szeretni, igen. Azt mondja, hogy 24-én este szemrehányás a férjemnek, hogy megint nem vettünk egymásnak lúpikulát sem. Imáron 16 éve, mert ő fogtechnikus. Ezt nem értem egyébként, nagyon sokan csinálják, hogy hol gyerek van, ez én is hallom, mert az én baráti körömben is van olyan, ott a felnőttek egymásnak semmit. Miért nem? Nem értem. De mi a gyereknek vesznek? Mind a ketten a gyerekre koncentrálnak, de a két felnők egymásnak semmit. Hát, náluk is ez van. Tessék? Náluk is ez van. Mondta, de szörnyű. Nem mondta, hogy nem kérek semmit. Mondom, jó. Biztos, hogy nem. Jó, hát egy ellipszis trénert vehetsz. Ja, jó. Mondom, jó, akkor inkább most semminél maradjuk. De egyébként ez szörnyű. Hát azért nem kell nagy dolgokat venni, tehát valami kicsi, akkor azért lehet. Tehát nem kell, hogy ez 10-20 ezer forint legyen, hát lehet venni valami picit is. De ez, hogy kimondva a felnőttek egymásnak semmit nem vesznek, hát ez annyira lélektelen az túl álságos, hogy oda megyek, és azt mondom neki, hogy fél, ez elég, nem. Ugye az is egyik, hogy szeretjük egymást. Igen, ne folytasd, ez nagyon szeretjük egymást ennyi év után. Karácsonykor apám beköltözik Mikulásnak, anyám meg Krampusznak, és el kell énekelni a karácsonyi dalokat, család szakad a röhögéstől, az a baj, hogy 37 éves vagyok. Azért a mama ott áll egy ilyen műfarokkal, tudod, villásvéggel, és Krampusz, hogy hívják, gyöngyöri, a szarval. Gyöngyöri. Igen. Mamánál 4 unoka fotózása, 5 évesen buli, de 27 évesen nem olyan vicces, hogy mindig ugyanoda állít, hogy lássa, mennyit változtunk. Ha nem lesz a nagymama, akkor ezt úgy fogod írni, ezt a fénykép sorozatot egyébként, hogy nagyon. Ezek szerintem tök jó. Még akkor is most azt mondom, a mami már meg. Így a mama légy. Nálunk bukake nélkül nincs karácsony. Élni. Aki tudja, mit jelent, aki nem tudja, nem magyarázom meg, de hívjatok át. Szeretnék egyszer nálatok karácsonyozni, fogadjatok örökbe. Ne én legyek az alany. Igen, nem célszemélynek mennék, csak beszállnék megnézni. Azt mondja, hogy egy kiadós családi veszekedés, ami kitart fél decemberen át, na nálunk, enélkül nincs karácsony. A felesége mániákusan ragaszkodik ahhoz, hogy lássuk az anyát karácsonykor, ha elrontom az autót, akkor ő jön busszal. Nálunk enélkül nincs karácsony. Nálunk gesztenye püré full tejszínhabbal desszertnek, enélkül nincs karácsony, már mindenki kész van, de azért megesszük, utálom a karácsony, puszi. Kaptuk SMS-ben. Azt mondja, hogy gyújtsd meg a csillagszórókat, szívem, köszönöm, de ne úgy kiégeted a szőnyeget. A parkettára hullaszikra mondtam, hogy gyertyát kellett volna venni, hát ezek inkább a nagy mondatokhoz hasonlítanak, amiről már beszéltük a múlt héten.
De ez is jó, igen. Este szigorú társasjáték gazdálkodj okosan, 10 éve nyomjuk, nálunk ennélkül nincs karácsony, utána pedig Ford Fairlane kalandjai, Norbi írja nekünk. Karácsony. Adják a Ford Fairlane kalandjait valahol? Hát biztos megvan már neki videón. Nálunk kötelező a több órás készülődés az évféli misére, de még soha nem jutottunk el. Jó, de szeretem. Milyen jó fejcsalád lehet. Mennyire jó arcod. Na, 10 óra van, gyerekek, tessék öltözni, indulunk az évféli misére. És 10 éve lemaradtak. Miért nem írd már meg, hogy miért nem jött el? Annyira részeg lesz mindenki, hogy mi az ok. Igen. Van egy másik nagyon kemény, nálunk nincs karácsony anélkül, hogy apósom ne osztana kottát mindenkinek, és énekelni Jézus. Kell. Jó, de meleg. Azért az. Azért. És próbálsz elbújni, tudod, de após kiszúrja. Lehív a szobából, és énekelned kell. Zámbó Jimmy karácsonyi CD anyukám kedvence. Borzalmas írja. Írja egy hallgató. Nézd le rám. Igen, pia nélkül nincs karácsony, ez pedig szalak küldte nekünk. Hát jó, azért halljuk, ezek, hogy látjuk, hogy vannak. Mindenhol vannak nagy pillanatok. De hiányozni fognak ezek a pillanatok, amikor már tényleg nem lesznek azok, akik generálják. Igen. Nem emlékszem, én is hányszor mentem ki kutyát sétáltatni, amikor apám belekezdett, hogy nem kell inkább a pogácsa helyt, mert nem az agyam, de csinálta. És akkor tudod, akkor ezen, nem kiviszem a kutyát. Bármikor. Bármikor. Az elmúlt fél órában azért rájöttem, hogy neked elég terhel gyerekkorod volt. De szóval azért neked nem volt egyszerű. Mert szórakoztató volt azért. Igen, de akkor ezt hogy nem érezted? Szerintem felnőtt fejjel szórakoztató gyerekként azért ez erősen terhel. Neki hasonló nálunk is, de hogy azért te is kaptad a nálunk nem kellett ürügy ahhoz, hogy egy horvát pista kazetta beugorjon a magamban. Ugye ült az apja térdén lassan énekelni, 10-szer, utána meg Házi Horváth Pista. Házi Horváth Pista, a jókedv alapjai. Kemény. Na játszunk, itt van egy hallgatónk, már is játszunk. Mit mondóra ez a kérdés? Visszafelé beszélünk. Ülész, hevélet, a szív. És hozzájállat, hélet, a szívben. Aki kérdez... Sziasztok, Dóra vagyok, találjátok ki, mint mondok visszafelé. Aki válaszol. Sziasztok, Ivé vagyok. Ivé? Ivé, hello, Ivé, jó reggel. Ivé, hello. Sziasztok, sziasztok. Honnan hívtál minket? Most Budapestről, de egyébként Kerepesen lakom. Kerepesen? Így és van. És most hol? Mit mondtál? Nem értettem. Most Budapesten vagyok. Budapesten. Megyek dolgozni. Mit csinálsz? Személyi asszisztens vagyok egy közös képviseleten. Te vagy a személyi asszisztens a közös képviselőnek? Így van, így van. Hú, nagyon, nagyon, nagyon komoly. De milyen menő közös képviselő, hogy már személyi asszisztens is van. Keressék a közös képviselőt. Itt vagyok, de most beszéljék meg a személyi asszisztensemmel. Most nem Évi, tudom, nem tudom izorással foglalkozni. Meg a... Hát igen, legyen szíves, nagyjából így a szolgáltatónak egy faxot, amiben jelzi nekik, hogy már átutaltuk az összeg. Nagyon menő a közös képviselő. És hány háznak a közös képviselője ő? Hát olyan, nem tudom, egy jó párnak nem számoltam, de van egy jó pár. Ezek szerint szerény. Nem mondja szerény, meg, hogy nagyon hányom. Szerény. Na, és akkor te vívsz az Elművel, meg a Tigázzal, meg a... Mindenkivel, lakókkal, vállalkozókkal, mindenkivel kapcsolatot tartok. Ő mit csinál? Hát valahol a Bahamákon... Az összes, meg a többi. Koktélozik? Koordinál. Na, ez jó. Ez jó. Ő birkózik az alpolgármesterre. Hát, azt nem tudom, de lehet. Ki kuncog melletted, a másik asszisztense, a másik képviselőnek? Nem, nincs itt senki, egyedül vagyok, mint a kis ujjam. Akkor ezek megint csak a hangok voltak a fejemben? Igen. Néha előjönnek. Igen. Egyre többször. Itt az ideje annak a lobotómiának. Valamit csinálnom kell, akinek ezzel nem szedni egy ócsert, amit felírtak egy évve. Ilyen nevetést hallottam. Hát pedig itt nem volt maximum én. Nincs itt senki. Bármint az emberek az utcán, de lehet, hogy onnan hallottál valamit. Te is hallottad? Akkor ez a mi kollektív közös tudatunkban van, Feri. Úgy te is hallottál nevetést? Hátulról. De hátulról? Nincs hátul senki. Nincs rögöttünk senki. Én is állandó hangokat hallok. Ki az? Na figyelj. Ez most én voltam. Igen. Azt mondja, hogy állat, városnév, híres ember, szólásmondás és tárgy. Mind az öt megvan még, ugyanis hétfőben választanod kell. Mit mondjon neked, Dóra Vízafel? Állat. Na jól van, fél perced lesz, kétszer mutatjuk, indítjuk az órát, jó, próbáld kitalálni. Rendben. Na figyelj. A kép Ilevel. Leveli béka. Jó vagy! A kép Ilevel. De jó vagy, hát ez nagyon, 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 nagyon gyors vagy. Így van.
a kébi level. Ezt mondta Dóra, és megvan az ajándékcsomag, gratulálunk. Köszönöm, köszönöm. Leveli béka, gyors volt. Igyekeztem. Milyen jó. És nagyon koncentráltam. Koncentráltál, így van. Igen. Jól van, küldünk neked egy szép kis karácsonyi ajándékcsomagot, Évi. Nagyon-nagyon köszönöm, köszönöm. Köszi. Nézed a leszkesetek betörőket? Jézusom. Szoktuk, igen, igen. Nem. Ha megy, akkor meg szoktuk nézni. Helyes. Hát figyelj, általában nincs jobb film, úgyhogy muszáj. Ez az. Egyébként ez jó. Nincs sok film. Nincs jobb. Nincs jobb. Nincs jobb. Tapló télapó, az igen. Aj, de jó. Na, azt még nem láttam. Nem láttad a tapló télapót? Az nem. Az karácsonyi. A Billy Bob Thorntonnal egy annyira... zseniális, tényleg szókimondó, az egész ünnepkört kicsit, hát nem is, meggyalázó. Megint hallottam nevetést. Mondom, hogy valaki. Nem, ez. Ezek megint a hangok a fejemben. Jajjaj. Be kell szednem a rivotrilomot. Szóval nagyon jó, tapló télapó, nézd meg, tényleg jó. Oké, rendben, akkor idén tapló télapó, hallják. Helyes. Puszi, Évi, köszönjük. Ciao, ciao, hello, hello. Szia. Tök érdekes mindig, hogyha RTL-es műsorok kerülnek, szóval megszólalnak a hangok a fejedben. Igen. Felismered valamelyiket? Losi Péterét tudom. Igen. Csak jót, különben megint rapport lesz. Igen, megint be kell jönnöd hozzám. Lehet, hol a téged távirányítanak? Igen, igen. A csíp. Igen, van egy buzogány a seggemben. Tényleg? Mi a legjobbják, és nagyon fáj, ha valami rosszat mondod. Egy nyerítés be kellett volna tenni a két téma közé. Ja igen, és most jöjjön más. Buzogány van a seggemben. Én nem is tudom, akkor pár évvel ezelőtt láttam a tapló télapot, és mondom, úristen, mi ez a szörnyűség, és valahogy ott maradtam, és 10 perc után nézhetem, hogy hangosan röhögök. Hangosan röhögök, mert annyira prosztó, hogy ez valami elképesztő. Szörnyű a magyar cím, ez picit visszariasztja az ember, de egyébként magamhoz jött. Igen, csak nagyvonalakban egy télaporról szól, vagy egy Mikulásról pontosabban, aki ugye hát utálja az egészet, iszik, betörnek, van egy krampusza, és... Folyamatosan csatak részek a csávó. Folyamatosan csatak részek a csávó. És mindig idegen házakba törnek, hogy aludjanak, kiegyék a hűtőt, illetve néha megpróbálnak pénzt keresni, hogy elmennek gyerekekhez Mikulásnak öltözve, de hát ezek általában nem sikerülnek túl jó. Ugye? Hát, igen, meg ugye az a sztori, hogy ők azt vállalják, hogy a bevásárlóközpontban csinálják ezt a Mikulásos sztorit, és ugye a segédje, a törpe az ott marad bent éjszaka, és kidámolják a cuccot. És közben betörnek, és közben lopnak. Zseniális egyébként, tényleg igen. Na jó, 3 perc pontosan 8 óra. Küldjetek friss közlekedési híreket, jó? Hogy mi a helyzet az utakon, mit láttok, merre vagytok éppen, mi pedig jövünk a hírek után. És most, hölgyeim és uraim, öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggelt! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 8 óra múlt pontosan 11 perccel, hello! Drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk, közeledik a karácsony, mindenki nyugodjon meg, meg lesz minden. Nem ér annyit a dolog, hogy összetörjetek magatokat. Így van. Frusztrált az ország, ideges, most jön ki mindenkin az egész év, ajándékok, vásárlás, rohanás, de ez is csak egy ünnep, úgyhogy megérkezik, szép csendben eltelik majd. Ez az ünnep. Ez a nagy ünnep, így van, de ez arról kéne, hogy szóljon, hogy az ember egy picit megnyugszik, nem kapkod, nem rohan. És együtt van mindenkivel, akit szeret. Ennek ellenére káosz van az utakon, de erről most nem az autósok tehetnek, vagy a rohanás, hanem hogy reggel az ország masszívan lefagyott utakra ébredt. Az okot nem tudjuk, valószínűleg a köd, a pára egész egyszerűen lefagyott. És hát hihetetlenül sikosak az utak, emiatt rengeteg baleset van a fővárosban és számos más úton nagyon nehezen lehet haladni. Óriási balesetek, és hát káosz. Valaki belehallgatott még a dalban? Azért megint a hangok. Megint, most megint a távirányítóba beleszólt a Kolosi. De miért mi? Nem volt semmi. Balázs, most én most megint most a saját dalunkat hallottam valahol elindulni. Nem volt ilyen? Mindenhol ezt lehet hallani. Jézusom, tényleg, most kiváltom a gyógyszer, basszus. Egyre komolyabb gondok vannak velem. Csokolom egyik. És érnek. Csokmama. Nem köszön nekem senki. Senki? Nincs itt az anyósom. Csokolom anyuka. Nem tudom, nem én tettem el. Hogy? Ki az? Én? Nem nálam van. Kezdek megőrülni, gyerekek. Tényleg. Baleset, 3 autó egymásba ment a Városmajor utcában, a déli felé óriási dugó lesz. András, köszi, hogy elküldted. Aztán Kazincbarcika mellett hatalmas baleset van, autó és teherautó az árokban. Pszichi Orsi küldte nekünk, ez Kazincbarcika és Sajó Ivánka között történt. Baleset van szintén az M0-áson, az M3-as felé, az M5-ös lehajtó után, személyautó és kamion alakul a sor, G üzente nekünk. Aztán az Osztrapenkonál rosszabb se tudja, hogy most hívják, befelé baleset. Az Osztrapenkot, hát azt már nem hívják sehogy, ott már nincs ne, az Osztrapenko. Ő már, hogy ő már el van.
ő már emlékkertben ott áll valahol, nem tudom ki mellett. Az ahogy Steinmetz Miki bácsi is. Igen, az M1-esig áll a sor vastagon, kerülni gyakorlatilag lehetetlen. Úristen, Hambi, köszönjük. M5-es után áll az M0-as Nyíregyháza felé. Imi küldte nekünk, Sziget-Szent Miklós Csepeli úton hatalmas baleset, mentőrendőr már a helyszínen, óriási a dugó, Gábor. Aztán Stefi írta nekünk, léci, olvassátok be, fontos, a Sziget-Szent Miklósi motoros gázolás miatt teljes útzár van Miklósról kifelé, a Shell kútnál is. A hatos úton árokba borult autó Budapest belváros felé, az ÖMV kút környékén, helyszínen és folyamatban, ott is óriási a dugó. Úgyhogy hát igen. Hát zajlik az élet, vigyázzatok egymásra, vigyázzon mindenki magára is, nagyon csúsznak az utak. Nagyon csúsznak az utak. Vannak már sószórók is, ez egyfajta lelki megnyugvás. Nekem legalábbis az, ha látok ilyet. Reggel nem láttam egyet se. De most már kirajzottak. Jobb később, mint soha. Még nem szórnak, de már kirajzottak. Igen, holnap most felmérik a terepet, kell leszórni. Aztán majd délután szórnak. Holnap reggel így fogsz bejönni, már egészen biztos vagyok benne, hogy ha nem fogjátok elérni, akkor a torlódást okozott 30 darab sószóró, amiből előttem haladt az úton. Hidd el, a sószóró az autósnak olyan, mint egy gondoskodó orvos a kórházban, aki eléd jön, leültet és megkérdezi, hogy mi baja van, segíthetek-e. Kell nekünk autósoknak, hogy lássuk, hogy ott vannak és dolgoznak és vigyáznak ránk. Nonsense, hogy 3-6-tól 6-ig 20 kilométerre szakaszon egyel se találkozol. Hát az tényleg nonsense. No sex. No sex. Hát ezt nem is mondom. Ennyi után az alatt. Az a lepedünk meg, ha lenne. Viszont az SMS falunkon azt látom, hogy nagyon-nagyon sok embernek tetszik a Polgár Peti és Hungarikul Hunnadal című dala, ami természetesen kandidálva lett ugye a 2016-os Eurovíziós Dalfesztiválra. Holnap lesz hivatalos sajtótájékoztató, akkor derül majd ki, hogy benne vagyunk-e a 30-ban. A nem szerencsés, hanem a tehetséges 30-ban. A YouTube-on azt lehet látni, hogy 313.961 ember már megnézte, ami nem gyenge. Na most a többi, a 29 dal. Az hogy igen? Ha nem vagyunk benne a 30-ba. Igen. És vannak olyan dalok a 30-ban, amelyeket nem néztek meg ennyien, akkor az utcára megyünk. Az biztos. Esküszöm. Jó, már mondom. Ha olyanok jutott, mert ez már nem úgy. Ja. Érted? Hanem így. Oké. Okay. Táblával. Mit írjuk a táblára? Az mindegy. De nem csak tudom. úgy általánosságban dolgokat, hogy levele, kikérjük magunknak, igen, rohadjatok meg. Én elmondtam reggel, én aggódom. Idősebb generáció ül a zsűriben, nem nagyon nyitottak a fiatalokra, nem értik a fiatalokat, nem értik annyira a humort, másfajta humort szeretnek, úgyhogy én elkezdtem egy picit aggódni. Pieróban még bízom, de itt nagy megfejtés van, és Frenreis, és nagy művészet, és nagy zene, és csak az öregek, gyerekek megyünk a levesbe. Úgy elmegyünk a levesbe, mint a húzat. De ez alapján nem tehetnek ki bennünket, hogy merjük öregek, és nem értik ezt. Hát de sajnos ez így van. De nem kell indokolni? Nem. Hát az ő szívük joga, hogy melyik a legjobb 30. Ez egy döntés, ez egy szubjektív dolog. De hát valójában meg kéne, hogy értsék, hogy miről szól az Eurovízió, de hát egy MTV-ában azért lassan menj ennek át az üzenete. Azért ez egy nagyon bürokratikus, nagy rendszer, ott még megváltani akarnak, meg misszió, meg Eurovízió, meg életünk fellépése. A fenéket az. Hát de ha ezen csúszik el, hogy nem értik, akkor jövőre csinálunk majd akkor a Maksával egy ne, a mikroszkop színpadon fogjuk felvenni. A Maksa mondja a komfort, benne lesz a Sas Józsi, és fűre lépni ihos lesz. Igen. Hát, ha átmegy az üzenet. Joseph Eagle. Joseph Eagle. De original, igen. Igen. Original writer. Song by. Szóval kicsit aggódom. Na mindegy. Az Eurovízióra vigyétek a fricskát is. Ez milyen jó lenne? Ők milyen jók voltak. A fricska? Igen. A táncosok? A táncosok. Ez zseniális. Nézed a talentet? Szereti, na. Jó, nem nézem, aludni? Na. Inszomniás vagy? Nem. Nincs más. Nem, ez én koromban már tudod, kell valami pörg. Kell egy kis adrenalin. Ezzel meg mindig felhúzom magam. Fricska zseniális. Fricska nagyon jó. Nagyon jó. Kicsit aggódtam, hogy nem jutnak be, mondom, akkor komoly baj van ezzel az országgal, majd nem kiestek, de azt hál' Isten bejutottak. Úgyhogy ott vannak. A versmondó kislány, aki nagyon cuki, nagyon aranyos, nagyon helyes. Gyerekek, a favoritod. Én belőle Utas Járpi 2-t akarok csinálni, én remélem megnyeri. Hajrá! Jövő héten mindenkit arra buzdítok, jönem? Most van a döntő? Ja, most van a döntő. Jövő hét. Jó, hogy ennyire tudom. Most. Igen, van. Jövő héten a döntőben mindenkit arra buzdítok, te állat! És ott van a döntő. 25-én. Szavazzanak. Zsófira, te hülye egy hete volt. Még azt sem tudod, a saját műsorod. Meg kéne gyerni Zsófival valahogy. Gyerje már meg.
De miért csinálod vele? Miért? Nem vele, az ország. De vele is. Miért csinálna, hogy ő utasi aztán... Árpi után legyen egy versmondó kislány. Egy mesemondó fiú után legyen egy versmondó kislány, aki megnyeri. Hogy ő is tyúkokat tartson aztán a nyereménye utóban? Állítólag utasi Árpival ez történt. Nem tudom. Állítólag ez megtörtént. Hogy őket kivette, összeberakta a nappaliba. Lement a fókusz forgatni utasi Árpi, az miután megnyerte fél évvel a csillagszületiket, és ott volt a nyereményautó, a stáb kinyitotta a nyeremény. Csirkéket tartottak a gyereményautóban, nem, mert nem akarták eladni, nincs ezzel semmi. Majd nem akarták eladni, ott állt a gyereményautó, csak közül megszállták a kotlósok. Ezt hallotta a fókustár. Mi lenne, ha megnyerné egy szavaló kislány? De nem már. Miért? És verset mond, vagy mesét? Nem tudom, nem emlékszem. Vers. Hát de fölkavart. Verset mond. Zsófi verset mond. Igen. Kerte véki, puszpágnő, karácsonyra barbikő. Hogy van? Léci. Karácsonyra barbikő. Figyelj, ne, tehát ő nagyon helyes, nagyon aranyos, de egyébként meg most lesz egy gyerekeknek. És akkor úgy látta, nem, hogy kellett volna. Az bunda nem, és azt is megnézni. Nem, ott már alapból döntős. Neki ott kellene indulnia. Tehát, hogy nem lehet, nem tényleg nem lehet különbséget tenni köztük. Tehát, hogy nekem nem a kislányjal van a gondom, a kislány semmi hanem gond az nincsen. Anyukájával. Iszonyú cuki, iszonyú aranyos, nagyon tehetséges, de neki nem egy felnőtt mezőnybe kellene megmérettetnie magát, hanem de a saját korosztályával tud nyerni, ugye, hogy utasi Árpi annak jó, idején. De a cukiság ez nem egy exakt dolog. Hát nem mindenkinek én cuki. Én is cuki vagyok. Igen? Nem, te nem vagy cuki. Nem. Jó, Jani, nem. Te nem jó, vagy nem. Az. Nem. Aranyos vagy kedves, és de cuki semmi. Te jó, ő viszont az. Hát egy ország vagyok, cukia. Helyes, jól áll a szoknya. Egy ország cukia. De nem, de oké, de most gondold el, hogy ott van egy cuki kislány, aki nagyon aranyosan mond verseket, meg van ott mondjuk, mit tudom én, például a Fricska, akik 12 éve folyamatosan néptáncolnak, reggeltől estig gyakorolnak, és hogy a kettőt hogy teszed egymás mellett a két produkció? Sehogy, hát sehogy. Ez az egész műsorral el lehetett az egyik már, táncos, ez már elmondtuk, igen. Hogy nehéz összemérni ezeket a dolgokat. Ez melyik műsor? Ez? Aminek jövő hét igen, végén lesz a döntő. Van a döntő? Kedves nézők! 25 körül várlak benneteket. Hát igen, ez érdekes. Érdekes dolog. A szavaló kislány esete. De te hiszel benne, úgy érzem. Én örülnék, ha ő nyerne, de valójában igen. Hát nem akarok senkit befolyásolni, hogy rászavazatok, de nem tudom, hogy igen. Tudod, anyuka nagyon akarja ezt. Nekem ezzel mindig de az a sose bajom. Jó. Nekem ezzel mindig az a bajom. Hogy a sose jó, tudod? Tehát, hogy egy 4 éves kislánynak nem biztos, hogy ezt így be kell vállalnia. De hát te tök cuki, meg aranyos, meg nagyon helyes, iszony nagyon cuki aranyos, csaj. Hát beszélgette vele, ő egy tündér. Nem nagyon, kérdés. Nagyon helyes csaj. Tök intelligens, értelmes kislány, tényleg marha helyes, nagyon aranyos, de hát basszus, tehát hogy így... Negem. A másik meg azt nem tudjuk, hogy mennyire lesz neki csalódás. Jó, hát lehet, hogy mamának azért nagyobb csalódás lesz. Mamának nagyobb csalódás lesz. Igen, szóval. De azért fura. A döntőre. Nem tudjuk mikor lesz? Bebeszélni magunkat egy extra produkcióra. Ti kettem? Nem. Hárman? Hát mi? A Hunadallal. Nem tud? Hívd már föl a Kolosit. Péter! Péter úr! Hagy állítsuk színpadra a Hunadallal. De a Hunadallal! Mi a Hunadallal? Hát mi, mit azt gondoltál? Azt hittem, személyes produkció, hogy bemész a színpadra, előveszel engem a farzsebedből, és belefújod az orron a testébe. Eldoblak és kijövök. Én örömmel látnálak a veleteket a színpadon. Hát te... Az a baj, hogy már megvan az extra produkció. De nem lehet olyan jó, mint ez. Kitalálom, világsztár. Igen. Pol Potts. Úristen, el lehet mondani. Azt hiszem, hogy már elment. Nagyon csúnya dolgokat csinált Kambodzsában. Igen, igen, ő a fia, Pol Pot fia, Pol Pot. Otszú meló volt megszerezni. De átmenekítettük az ölt határon. Kiszökött Kambodzsába. Így van, vörös kmerek vétfi. Szóval ő az extra produkció. Hát elénk lehet. Ez nem titok? Más már nem. Én is azt akartam kérdezni, hogy ezt nem el lehetett ezt árulnod? Hát most már kim? Hát kicsúszott. És most azt mondta, hogy ki fogja nyerni. Ezt is tudom. Megmondták a szerkesztők, hogy kit konferálunk. Így már nem titokodjon ma este. Extra produkció. Ugye, Balázs? Nem, ezt már elmondtuk a múlt héten. Azt hiszem, hogy ezt már elárultuk. Talán pont a Dobri konferálta. Igen? Nem igen. Az volt szerkesztőségén? Szerkesztőségén azt mondták, hogy majd az élőben fogjátok elárulni? Hát ez élő.
Ja. Mondjuk nem, már ezt elárultuk már múlt héten, hogy a pole position. De ő az, aki a Britain's Got Talentet megnyerte. Ja, tényleg. Én nem. Én úgy emlékszem, hogy csak egy filmet promotáltatok, ami az ő életéről szól. Ezt nem mondták? Ezt most te mondtad el? Igen? Aha. Hát mindegy, csúlyaimra úgyse fog emlékezni. Őt meg fogja lepni akkor is. Iminek mi nem itt szól. Hát jön? Jön? Hát akkor... Az, ja. Én jó, hogy kisminkelte. Na, Gangsta Zoli esetéről beszéljünk egy kicsit. Ugye Gangsta Zoli, próbáltuk őt megtalálni. Az díjat kapott. Igen, próbáltuk nyilatkozásra bírni, de egyelőre nem akar. Azt mondta, hogy vár egy kicsit, aztán csütörtökön majd állítólag nekünk nyilatkozik először. Ugye céges buli lépett fel a kártellal, és 8 napon túli sérülést okozott egy, hát, egy nem szomjas ott dolgozónak, aki egyébként a hónap vagy az év dolgozója volt. Év dolgozója volt. Ja. És ugye arról szóltak a hírek, hogy többször kérték Zoliék, hogy hát hagyja abba a kötekedést, meg ne kiabáljon be. Ő valószínűleg tényleg nem volt szomjas, kicsit felemberesedett, és nekiállt a Zoliékat inzultálni verbálisan. Majd Zoli lelépett hozzá, és ugye hát próbálta jobb belátásra bírni, majd hátat fordított neki, és akkor Zoli kapott egy taslit, egy pofont, ököllel, tenyérrel, ezt nem tudjuk, mire ő visszafordult, és hát válaszolt. Rendezte a sorokat. Rendezte a sorokat, és eltörte a hónap dolgozójának, vagy az év dolgozójának. Bizarr ez a történet. Nagyon bizarr, hogy az év dolgozója egyébként. Eltörte az állkapcsát, és ezzel 8 napon túli sérülést okozott. Most így ugye... Ezért képet kellett cserélni a dicsőség táblán. Rendőrségi eljárás van, büntető eljárás, vizsgálják, hogy súlyos testi sértés lehet a dologból, attól függ, hogy először ütött, vagy nem ütött. Mert ha nem először ütött, akkor szerintem egyébként a jogos védelem kategóriába ez lehet, hogy belefér, ha ő először pofont kapott, és utána lehetőség volt megvédeni magát. Ha nem, akkor viszont súlyos testi sértés. Tehát ezt vizsgálják. Zolit próbáltuk egyébként elérni, mondta, hogy rendben, fog nyilatkozni, de nem most. Vár van még szerdán egy kihallgatás. Szerdán kihallgatása megy, igen. És addig nem akar beszélni a dologról. Igen, mondjuk erős az ügyvédje tanácsára nem nyilatkozik egyelőre. Tehát, hogy biztos volt, hát rengeteg szemtanú volt, ez egy vállalati rendezvény, egy céges rendezvény volt, iszonyú sokan voltak, biztos, hogy rengeteg szemtanú van, tehát itt nagyon mellé beszélni nem lehet. Persze, hát mindenkit. Itt igen. Nem az lesz, mint a szokásos sztorikban, ahogy lenni szokott, hogy valaki két ember közül hazudik. Igen, ő jutott előbb, nem igen, ő volt az. Igen. De csütörtökön meghívjuk Zolit, hogy meséljen nekünk, hogy mi történt, meg beszéljen az ügyről. Amúgy is csomó apropó van most, hogy jöjjön. De óvatosak leszünk, nem nagyon szólunk benne, hogy eltörjen az állkapcsunk egy karácsony előtt. Vigyeljetek, nehéz. És aztán kimenekítették a zenekar? Igen, aztán ki, hát nyilván egy ilyen, karácsonyi bulin nyilván mindenki iszik. Tehát kezdjük itt a dolgot, hogy általában túlpörgik az emberek ezen fajta rendezvényeket. Én abszolút az Olival vagyok ebben a sztoriban, abban az esetben, hogyha ő tényleg megkapta hátul lesz a taslást, azt nem mondom, hogy el kell törni az állkapcsát egy ilyen embernek. De az, hogy valakit meghívnak egy karácsonyi bulira, egy fellépő művészt, és onnantól kezdve, aki túlissza magát ezen a bulin, az azt gondolja, hogy ő most már mindent megtehet, mert ki van fizetve a zenekar, azzal én mélységesen egyet tudok érteni, hogy basszus, az sok. Jó, és hogy kérdezek, tehát, hogy kérdezek, nem állítok, tényleg csak azért, hogy... De állíts nyugodtan, hát a meg... Nem, de ne az állíts, nem tudom, tehát, de tényleg nem tudom, nem tudom, hogy mi történt. De vélemény az embernek pro és kontra van mindenről, nem, jogos, nem jogos. Persze, csak nem tudom, miért nincs más megoldás, mi kell megütni, ha meg kell, el lehet jönni. A szintet nem tudom, tehát, hogy mi volt itt, tehát, hogy mi vezetett a tetlegességhez. Tehát nem tudom, hogy volt-e káanyázás, stb. Tehát nyilván van egy szint, ami már tűrhetetlen. Csak nem, azért kérdezem a Ferit, mert hogy hármunk közül mondjuk ő szokott olyan rendezvényeken is szerepelni, ahol adott esetben ilyesmi előfordul, tehát mondjuk nálad vagy nálam adott esetben egy műsorvezetésen nem nagyon fordul elő az, hogy mondjuk annyira szarszélyes hívnák magukat, de mondjuk a Feri szokott koncerten, stb. Más a közönség. De magáról az ütésről mi a vélemény? Hogy jogos, nem jogos? Anélkül én sem voltam ott, de van véleményem a dologról. Hogy ilyen hihetetlen rutinnal, tapasztalattal rendelkező, millió egy haknival, felépéssel a hátam mögött a Zolinak túl kell reagálni ezeket, vagy nem lehet ezt úgy kezelni, hogy akkor azt mondjuk, hogy rámutatunk az emberre, és akkor szólok a rendőrnek. Tehát szerintem nem szabadott volna megütni? Kérdezem. Uh-huh. Ebben egyetértünk. A megütés, le kellett volna állítani a koncertet. Elmeséltem nektek egy esetet, emlékezzetek rá, amikor játszottunk egy sörfesztiválon, és ott állt a csávó az első sorban, és nekem kezdte így földobálni a cigieit egyesével. Emlékeztek? Igen. Ez igen. A leszokás után volt, és akkor bennem is megfordult, hogy oda megyek, és pofán verem.
oda megyek és leverek neki egy akkora sallert a gitárral, érted? Hogy, és mondtam neki, hogy figyelj, ne csináld, nem vagy vicces. És 50-szer szólsz, és nekem is ekkora lett a fejem, nem fér bele. Én is azt gondolom a megütés, de legszívesebben lementem volna, és én is lekevertem volna neki egy marha nagyot. De taplok mindenhol vannak, de, mert ott állt, igen, csatak részegen. Kicsit számítasz is rá, hogy úgyis megtalálnak. Ott állt csatak részegen, érted? És fölhúzod magad. A Zoli meg egy ilyen karakter, hát most... Tehát akkor te azt mondod, jogos volt, te azt mondod, ne üssön az ember, ő az előadó, kezelje le és oldja meg, ez a feladata? Vagy legalább a szintjét azt próbálja meg. Épp nyilván persze, mert én naív vagyok, mert hogy amikor az ember erősen felindult, vagy itt röveg, tényleg ledobja az agya a szíjat, akkor nem azt nézi, hogy most ő kölölült, vagy tenyérel, vagy hogy felrúgja, vagy hogy lefejeli. De hogy akkor is, tehát hogy azért... Ez nem, sok ez. Valószínűleg volt egy íve a dolognak. Elmondta, hogy figyelj, csávó, ne csináld. Ha nem tetszik, hogy mi zenünk, akkor menjél ki addig. 5000 ilyen volt, aztán Zoli lement, elmondta ezt közelről is, ha igaz a hír, hogy kapott hátulról egyet, megfordult, valószínűleg én is, ha én is kapok hátulról egyet, miután lemegyek, lehet, hogy én is. Itt kedves kollégák, vagy rendezők, vagy nem tudták volna, hogy leszerelni ezt a csávot, te nem mennek oda, és akkor mondják, hogy Lajos, kicsit sok vagy már. Én szerintem egy fontos momentuma van ennek az egésznek, amit Feri is mond. Tehát én is nagyon sok ilyen céges rendezvényt csináltam régebben, én utálom őket, mert amikor téged megvesznek és kifizetnek, azt hiszik az ott dolgozók, hogy te az övék vagy. Hogy minden belefér, igen, és oda jönnek, beszólogatnak, ezt csinál meg, azt csinál meg, ezt konferál, ide mennyi, oda menjél, és kicsit tulajdonként kezelnek. Én többek között ezért nem vállalok ilyeneket, mert utálom, hogy elmentem régen valahova, és ott a cégvezető, meg az alkalmazottak azt hitték, hogy most a mi téged a cégünk megvásárol, tehát most te vagy itt nekünk a nem tudom, a csaj, ugye a prosti, és igen, veled igen. Most tulajdonképpen azt sem beszólunk, hat felé rángatunk, utasítunk, parancsolgatunk, tehát én emiatt nem vállalok többek között, mert nem szeretem. Ha először ütötték meg, akkor tök jogosnak gondolom. Tehát akkor igenis véd meg magad, és lehetőséged van. Tehát az Oli odament, szólt, és eljött, védelem. És hátulról ökörrel mondjuk fejbevágta a csávó, mert fölizmosodott két tojáslikörtől, akkor szerintem igenis joga van. Ha nem ütött a sáz, csak beszólogatott, akkor azt egy előadónak tudni kell kezelni, tehát nem veheted annyira a szívedre a dolgot. Ha megütötték az Olit, akkor én adom. Tehát akkor azt mondom, hogy tök igaza volt. Tehát az, hogy tényleg te tulajdonodként kezeled a zenekart, és beszólogatsz, és értedeked őket, mert te most kemény vagy a hónap dolgozója, vagy az év dolgozója, és menőzni akarsz ott a Irénke meg Terike előtt, az vérciki. Ha még meg is ütöd az előadót, akkor abszolút igaza volt az Olinak, már nem vagyok az erőszak híve, de igen, ha így lépsz fel valaki ellen, akkor számítanod kell arra, hogy nagyon pofán vágnak téged is. Tehát akkor tök igaza van. Ha először ütött, akkor nagy hiba, mert azt viszont már tudni kell kezelni, azt nem szabad. Tehát kivezeteted, hagyod a fenébe, rálegyinted. Lemész a színpadról, és lemész azt mondod, hogy köszönjétek a parasztnak, azt visszalátásra. Igen. Tehát, nem érdekel a pénz. Ha nem ütötték meg, akkor egy előadónak nem kell eltörni az állkapcsát senkinek, akkor nem jogos. Ha kapott, akkor viszont tök igaza van. Akkor én is azt mondom, hogy menjen a fenébe a hónap dolgozója, nehogy már még azt is el kelljen viselni, egyébként hátulról ököllel mondjuk fejem vág, vagy arcon üt, te meg nagy elnézések közepette folytatod tovább a zenekart, a dalt. Tehát akkor igaza van. Akkor szerintem igaza van. Hát ezt nem fogjuk megtudni, majd csütörtökön Zoli meghívja. Zoli majd nyilatkozik, akkor mi is jobban képben leszünk, és akkor tényleg konkrétan véleményt tudunk formálni. De hát, szerintem, tehát így... Mert ez így most egy picit soknak tűnik. Hát igen, De tényleg nem. De közben tényleg én azt mondom, jogos. Igen. Ha megütötték, jogos. Hogy azért, mert kifizetik a gázsidat, amiért te elmész koncertezni, tehát itt írja a hallgató, nagyon jó, hogy gangstara, jó, vagy játsz egy kis grofót. Én játszom. Tehát, hogy érted? És 5000 ilyen van egy ilyen bulin. Hogy értem, nem játszunk ilyet. És akkor lemész, még egyszer elmondod neki, hátat fordítasz, megüt. Hát akkor szerintem nincs nagy kérdés benne, hogy fordulsz te is, és megy a saller. Csak Zoli nagyobbat ütött. Zoli egy picit nagyobbat ütött, igen. Igen. Aztán kimenekítették a zenekar. Na, ezt csütörtökön meg tudjuk majd, hogy mi történt. Ugye, ahogy mondtuk, nem tudunk most Zolival beszélni. Viszont a céges bulikról igen, és azért az jó téma lehet, hogy minden céges buliban van legalább egy hasonló karakter. Nyilván a ti munkahelyeteken is. Aki felerősödik, aki megizmosodik, aki inzultálja a csajokat, aki fogdossa őket, aki beszólogat, aki felkeményed, de majd ő most oda megy a főnökhöz, és nagyon beolvas neki. Tehát mindenhol megvan a magát kicsit aljasra ivó karakter, aki vagy jó fej lesz, vagy rossz fej lesz, vagy erőszakos lesz, vagy beszólogatós lesz, vagy kitör belőle az állat, és átváltozik önmagából, és vállalhatatlanul viselkedik. Minden cégnél legalább van egy ilyen karakter, nem? S én a sírósat szeretem. Megünk még Békés Csabán volt a rádióban egy gyerek, két méteres csávó, imádtam, hangmérnök Hapsi, és ő volt az, aki az összes ilyen bulin berúgott, mint az állat, és az volt, hogy a vezérigazgató lábát átölelve. És megzuhant. És megzuhant, és sírt, de gyönyörű kép.
De szereti, vagy bocsánatot kér mindenért? Nem, mindenért bocsánat, de tehát szeretetre itta magát, de az, amikor tényleg átöleli a lábadat, a térdedet, és zokogva sír, hogy... Tudod, hogy belemihetsz! Tudod, Laci, hogy én vagyok olyan! Tudod, hogy csak miattal! Legyen a pénz nem érdeke! Azért vagyok, hogy mert egy jó ember vagy! Jó ember vagy, intelligens! Jó, nagyon jó, a legjobb! Na, drága hallgatók, írjátok meg akkor nekünk, hogy nálatok mi történik, jó? Tehát nálatok, ki az az egy ember, aki aljasra issza magát, vállalhatatlanra, és pontosan mit csinál? A cég hülyéje. Jó? De tényleg? Tehát kicsit úgy nézze, ú, de kellemetlen, ú, de ciki, arrébb menné, jön, csapkod a pörköltes kanállal, lefröcskör, rádönti a vörösbort, énekel, fetreng az asztalon, miközben mindenki próbál kulturáltan szórakozni. Milyen beosztásban van, hogy hívják, nem kell megnevezni, nem akarjátok, hogy melyik cégnél dolgozik, mit csinál, mitől ő a hónap dolgozója, ha lehet így mondani, a karácsonyi bulin. Jó, várjuk az SMS-eket, SMS számunk 06-745-00-00, jövünk a hírek után. A Klassz FM 3.90 pontosan, hello mindenkinek, jó reggelt. Drága Morning Show hallgatók, Gangsta Zoli ügyéről beszélgettünk csütörtökön. Zoli azt ígérte, hogy bejön hozzánk és elmeséli, mi történt, addig nem nagyon tud állítólag megszólalni ügyvédje tanácsára, mert szerdán van még egy kihallgatás, és ott mondja el, hogy mi történt, aztán azt mondta, hogy csütörtökön bejön hozzánk és elmondja. Elmeséli nekünk a történteket. Beszélgettünk ugye a céges bulikról és arról, hogy jogos, nem jogos, ha megvédte magát. Ez egy közös álláspont, ebben maradtunk. Akkor jogos lehet egyébként, ha nem ütötték meg, nem bántották, akkor szerintem. Nem azt mondom, hogy egy előadónak ez benne van, de más eszközökkel kell kezelni, akkor egyáltalán nem jogos. Ha ő ütött először, akkor szerintem nincs igaza. De hát meghallgatjuk majd. Mondjuk jó lenne egy másik oldal is, tehát hogyha valaki esetleg ott volt, és beszél róla mondjuk két mondatot, az a Zoli verziója mellett azt is meghallgatnák. Igen, telefonálja nyugodtan, aki ott volt, hát ha találunk olyan hallgatót. Na nézzük, mit írnak közben SMS-ezőink, mert hogy kértünk benneteket, írjátok meg nekünk azt az embert a cégnél, aki minden karácsonyi bulin várhatóan valami magánszámmal áll elő, és már-már szinte kiszámítható az ő viselkedése, mert hogy aljasra issza magát, és utána elkezdődik a női kollégák inzultálása, a férfi kollégáknak a beszólogatás, a táncolás a parketten, vagy a magamutogatás. Úgy hát nagyjából ezek. Ez a szűk keresztmetszet, amit el tud valaki követni. Embertársa jelen egy céges bulin. Hát a szélsőségekről nem beszélve, ugye? Igen. Síró kolléga és a verekedős kolléga. Síros kolléga, verekedős kolléga, igen. Céges partner találkozó, Budapest 5 csillagos exkluzív hotel, vendég a Presser. Három cég tartott itt egyszerre bulit, reggel szóltak nekünk a szálloda dolgozói, hogy a szomszédteremben valaki levizelte a zongorát. Hogy ő azt tudni kell a sztorihoz, hogy ő általában saját zongival jön. Jaj. Tudod, tehát, hogy ez nem a szálloda zongorája volt, hanem a Presseré. Nem, de ez milyen lehet már ez? Nagy utazás! Te is érzed? Gábor írta nekünk. Nemzetközileg ismert töményszerzett cégnél dolgoztam a céges bulikor, a kereskedelmi igazgató mindig melegre itta magát, és kötekedve elkezdte fogrosni a kollégákat. Egy hasonló rendezvényen engem talált be, csipkette a hátsómat, csímogatott, háromszor szóltam neki, hogy hagyjon békén, mire a kolléganőm mondta, hogy üssem le, úgysem emlékszik rá másnap. Óriás. Én hallgattam rá, és könnyékkel tarkon bágtam. Összeesett, utána hétfő hívott föl, hogy emlékszem-e, mi volt a céges bulin. Azóta nem dolgozom ott. Tehát, hogy kirúgták. Akkor emlékezett. Rossz volt az info. Vendéglátoztam saját üzlet, rengeteg céges bulit csináltunk, félmesztelen tökrészek csávó csúszkált a bowling pályán. Azért, én vagyok a golyó, én vagyok a golyó. Azért az is kemény. Tarulok, tarulok. Igen. Jó vagy. Én szeretem ezeket, vesse, én imádom. Nekem amikor... addig nincs vele bajom, amíg nem a többiek agyára, amíg hát, nem fogdos, amíg nem szemtelen, amíg nem erőszakoskodik, nem pofátlan, nem fogdossa a feleségedet, addig nagyon jól tudok röhögni. Ha átmegy az erőszakos, molesztálós, hát, verekedős, igen, keménykedős beszólogatósba, azt viszont nagyon tudom utálni. És főleg azt, aki csak akkor bátor, ha iszik, egyébként halálgyával, de amikor iszik, akkor felemberesedik és elkezd keménykedni. És nincs jogot se üt, megütni, se bántani, semmi, de azt a karaktert én nagyon tudom utálni. És aki elkezdi a nőket szídni, és kiderül, hogy egyébként egy ilyen igazi, nőgyűlölő, tudod, ilyen megkeseredett, ilyen kányázó, ilyen minden nő egy ízés, látod rajta, hogy ú, de nagyon szomorú lehet neked. Azt a karaktert én utálom. Igen, de én ezt a bowlingos ember, ezt én imádom. Figyelj, neki tesó, még egy kört, menjél, megadjuk is alá lovat, még egyet tesó, te vagy a legnagyobb, persze.
Az jó karakter, az ártatlanul másokat felvidító karakter, az jó karakter, igen. Főnököm az éves széges buli után hazafelé a vonaton részegen minden fiatal nőtől megkérdezte, kislány maga Bugatti is, de megdugnám magát is. Telekommunikációs multiná. De szép lett, vajon melyikről van szó? 1100 fős karácsonyi parti 22 éves pasi kollégám az 55 éves egyik vezérigazgatót próbálta felszedni a következővel. Cica. Ilyen segget még biztos, hogy nem fogtál, majd megmarkolta a hölgy kezét, és a saját hátsójához nyomtál. De jó arc. Nálunk is volt egy ilyen... azt mondja, Jenő, strandkorlát kék zakóba 30 perc alatt úgy berugott, hogy nem bírt magával. Csepregi Éva volt a sztárvendég, meg akarta ölelni. Folyamatosan üldözte őt, főnök egy nyakassal intézte el, Pisti küldte neki. Nálunk minden évben egy srácot a mentő viszel alkohol mérgezéssel délután 4:30-kor úgy, hogy a buli 5-kor kezdődik. Hú. Azért ott is nagy ez baj. Komoly, igen, ott komoly stop lehet. Négytől van kapunyítás, 4:30-kor őt már elviszik alkohol mérgezéssel. Ferencet kérdezem, ez fizikailag lehetséges? Simán. Fél liter vodkát benyomsz, és meg is. Minden évben megismétlődik, Orsi küldte nekünk. Én hosszú éveken keresztül csináltam egy nagy cég karácsonyi buliát kint Budaörsön, és ők az ország több területén vannak jelen, és mindig volt egy csávó, aki mire a busz megérkezett Székesfehérvárról Budaörsre, az 20 perc, azt mondták, hogy felszállni még látták, és leszállni már nem bírt. És minden évben ez volt 20 perc a csatak része. Ja, de stabil a lehetett elszámítani, hogy mindig fenn van a buszon, amikor visszaindulnak. Ja, nem lehet tudod szárni, lehúzták. De visszatették, és minden évben, úgyhogy meg lehet csinálni, ez mondjuk 3-4 hétre volt, nem 4:30-re. Elképesztő, milyen karakterek vannak. Nálunk minden évben újjar csinálja, kirúgták őket, tavaly egy srác a tánctér széle lepisírta az egyik tuját. Idén egy másik megütött egy kötözködő csajt, azért ott is. Na jó, hát Niki küldte nekünk. Picit sok. Ügyvezető hullarészegen molesztálja a sztárvendéget, és senki nem mer közbeszólni, hiszen ő a góré, mindenkinek kellemetlen. Ez a fő ciki. Negyed. Szerintünk az, is. Az, amikor a vezér oda megy is. Kovács Apolloniától. Paprika show. Szó. Honnan ismered az összes ilyet? De tényleg. Hosteszkedem egy karácsonyi bulin pár éve, ahol a kedves vendég úgy vezekelt, amiért túltolta az unikumot, hogy félmeztelenül békaügetésben távozott hajnali 3-kor. Kérdeztem, mi jövök a taxit, ő azt mondta, nem, sportolni akar. Én imádom az ilyen karaktereket. Hagyja csak, úgy vagyok a helyzetnek. Van itt egy busz megálló. Elmegyek félmeztelenül békaügetésbe. Uram, legalább kitisztulok. Uram, meg fog fázni, nem baj, sportolni akar. Jó, ez a picit, de legalább kitisztulok. Ez a picit az oszteres vonal. Én ezt bírom. Istenem. Azt mondja, hogy a céges buli nagyon jó téma, volt egy kollégám, minden buli, ha berúgott, elkezdett vetkőzni. A volt főnököm szintén full idiótára itta magát, majd egyszer megtaláltak a WC-ben, arccal lefelé feküdt a padlón. Mikor összekanalazták, csak azt mondta, én csak hűtöttem a fejem a csempével. Jó, a műsor, Reni küldte nekünk. Itt van egy hallgatónk, Timi, hello, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Hello, te vendéglátósként dolgoztál? Igen, 7 évig énekeltem egy zenekarban, és elég sok mindent láttam. Hát akkor te láttál csodákat. Igen. Körülbelül 2 éve fordult elő egy ominózus eset, amikor rocker barátunk annyira... Hát igen, este 8 óra körül, 6 órakor kezdődött a parti, este 8 óra körül annyira jól érezte magát, hogy néztük a fiúkkal, hogy az a fenyőfót nem lesz jó. Körülbelül 5 percig táncolt a fenyőfával, mire magára rántotta, de úgy mindig... Táncolt a fenyőfával, és utána sikerült magára rántani, igen. Szeretem az ilyen karaktert, aki elmegy gyónni a fenyőfának, beszél hozzá, felkéri táncolni. Imád az ilyen karaktereket, imád. Ő az ártatlan. Ő el van a saját virágában, táncol a fenyőfával, beszél hozzá, simogatja, becézgeti. Igen, de figyelj, legalább a zenekar békén hajtom, mert volt olyan eset is egyébként, amikor ugye mindenkinél azért előfordul, hogy 2-3 üvegnél nem áll meg. És mindenkinek a mikrofonom kellett volna. Na pont ezt akartam kérdezni, hogy ez az Adida a mikrofont, hadd énekeljek egy dal című karakter. Igen, ez mindenki átmenne karaokeba egy idő után, és én ezt már úgy nagyon untam egy idő után. Volt egy úriember, aki már úgy nagyon kapkodott a mikrofonom után, és körülbelül 10 perc múlva szóltam rá, mosolyogva elkaptam a kezét, és azt mondtam nekem, még egyszer hozzányúlsz a mikrofonomhoz, akkor eltöröm a kezed. Nem jött oda többet. Az önjelölt agresszív karaoke is, az is egy karakter. Az is egy karakter egyébként. Aki
úgy érzi, hogy most eljött az ő pillanata, mindent, hogy mi történik, neki a, el kell énekelni a pocsolyába léptem, sáros lett az új cipő, mert anélkül nem buli a bulit, nem? De nagyon jó. Részeg, rossz hangja van, nagyon kellemetlen, de ő énekelni akar. Igen, abszolút. Igen, igen, úgyhogy volt az pedig bőven a 7 év alatt. Igen, most már nem csinálod? Nem, abba hagytam. Elég volt, hm? Igen, bőven elég volt. Most mit csinálsz, Timi? Jelenleg egy irodában dolgozom asszisztensként. Nyugisabb meló, nem? Egy kicsit. Most már te vagy az, aki a mikrofon felé nyúlogat a céges. Majd meglátjuk, most lesz majd karácsonyi partink, úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz. Hányan vagytok a cégnél? Hát, ha az összéget mondom, akkor ilyen 1000 körül. Hú, az nagy komoly. De csúnya. Az szép. Egy 1000 fős buli. Az jó. Timi, köszi, hogy elmondtad. Köszönjük szépen. Ciao. Sziasztok. Hello. 1000 fős buli, gyerekek. Ez jó. Az jó lehet, igen. Karácsonyi buli nálunk, az ügyvezető összeverekszik a cég ügyvédjével, mert a számon kérte, hogy miért nem kaptak fizetésemelést a dolgozók. Telefon a halászlében, kergetőzés az udvaron. Nem zseniálisak? Nálunk van egy kolléga, aki céges bulikon gajrészegre issza magát rendszeresen. Először csak okoskodik, aztán átmegy kötekedőbe, leveszi a felsőjét, mert ő a kemény legény. A csúcspont az, amikor annyira totára issza magát, hogy előveszi a gatyájából a szerszámot, és azt kiabálja, hogy én vagyok a király. Mindenki lelép a buliból, mert egy adott ponton kezdi el, és ez már elég kiszámítható, úgyhogy mindenki távozik. Gyökér küldte nekünk. Hát jó, igen, szóval mindenhol van azért ilyen. Ez abszolút kiderül, hogy minden cégnél van. Nálunk nincs nagyon, mondjuk elég visszafogottak a céges buli, kevesen is vagyunk, meg... Majd most. De most csütörtökön. Most csütörtökön van a céges buling, nem? Csinálunk valamit? Valami jó kis... Hát nem szoktunk nagyon. Mondjuk másnap adás. Igen, úgy mondjuk. Picit nem is az jönni, ezt már mondjuk. Tessék? Már előre mondjuk, kicsit később jövő. Jó, ha nem lenne adás, vagyunk azért azok a nagyon félmesztelenül a bowling pályán csúszósak, nem? Tehát mert nem... sosincs bowling. De, én azért de mindig meg... van bowling pályán. Én picit várom, hogy Zsül egyszer robban. Szerintem ez lesz az a... Ez a Zsül éve. Képzeld el, hogyha ő lenne az. Ő lenne a vegytiszta kötekedés. Azt nagyon bírnám, a Zsül egyszer megalakulna, igen. Na, drága hallgatók, köszönjük az SMS-eket, mutatjuk a beugrót, mert hogy a hírek után hármas ugrást is játszunk, úgyhogy aki játszana velünk, az most nagyon figyeljen. Ez a beugró hármas ugráshoz. Nem mutassuk meg többet. Visszamentünk, igen, már elkapni látszott a fonalat, hogy sikerül ez a dolog, de most úgy látom, hogy megint nem. Ez túl könnyű. Jó, hétfő karácsony van. Hétfő karácsony. Hétfő van, karácsony van, igen. 3 perc, pontosan 9 óra, ha szeretnétek játszani, írjátok meg, hogy mit hallottatok. Jó, 2 darab dal, cím, vagy 2 darab előadó az, amit keresünk. Küldjetek SMS-ben. Jó, mi pedig jövünk a hírek után. Klassz FM szól. Kérjük, ha megkérdezik, mondja el, a Klassz FM-et hallgatja. Köszönjük. Csak slágerek. Klassz FM. 9 óra múlt pontosan 11 perccel. Hello mindenkinek. Jó reggelt, drága hallgatók, itt vagyunk, csúsznak az utak, nagyon sok baleset van. Óvatosan menjen mindenki, induljon. Előbb, ha pedig dugóban áll, akkor kitartás, tényleg elképesztő. Elképesztő, ami ma reggel történt az országgal, lefagytak az utak. És lehet mondani, hogy tél van, erre fel lehet készülni, azért sokszor ennek előzménye van. Vagy ónos eső van, vagy esik éjszaka egy kis eső, most én teljesen váratlanul hirtelen. Valami olyan csúszós felület került az útra, aminek megmagyarázhatatlan az eredete, de nem szoktak ennyire csúszni. Egyenes úton mi is éreztük reggel, hogy csúszkált az autó, ott, ahol se kanyar nem volt, se fékezi nem kellett. Kemény. Tegnap még nagyon-nagyon párás, nyálkás levegő volt, meg időjárás volt, és nem volt mínusz. Aztán este ez ugye bejött, gyönyörűen ráfagyott mindenhova. Nagyon-nagyon vigyázzatok. Közlekedés hírek ír egy hallgató, M1-es, M7-es bevezető K.O. óriási dugó van a város felé, szélvédős Feri küldte nekünk. Trafia 4-esen Püspökladánynál a Pest felé haladókat mérik. Törökszent Miklós és Szajol között a 4-esen már csak a 111-es kilométernél van rendőri helyszínelés, ez Süsü küldte nekünk. M0-ás északi oldalán Gyálnál van egy baleset, több kilométeres a sor, Grassalkovics út befelé szintén baleset, MSVRC-s küldte nekünk. A 26-os úton Kazincbarcika és Sajó Ivánka között van egy baleset, valamint 40 perc az M5-ös Ócsa és az M0-ás közötti szakasz baleset miatt, IMI 77 küldte nekünk. Nagyon csúsznak az utak Pécs után, Budapest felé, az M6-os 23-as kilométerén él is, autó az árokban, ráadásul fejtetőn. Baleset az M0-áson, az M3-as felé, az M5-ös lehajtó után, kamion, személyautó, hatalmas dugó van ott is, M1-es, M7-es bevezető szakasza szintén elesett,
felüljárón kamera Győr irányában az M1-es 140-es kilométernél, és a Petőfiadat is írjátok sokan, igen, mindkét irányban baleset van, és emiatt lassú a forgalom. Tehát akik Budáról Pest felé mennek, és állnak már a Budafoki úton azért, mert nem lehet feljutni a Petőfi hídra. Lurdi előtt a Rákóczi híd felé busz és dobozos autó csattant, ott is nagy a dugó, 1 óra 8 perc pedig az M1-es, M7-es bevezetője. Kemény. Akkor van munka, gyerekek. Igen. Ez kemény. Na! Mit vegyek karácsonyra a nővéremnek? Kinek? Nővéremnek mit hozzon el? Meg a békának. Neki csak az a fontos, hogy szeressék. A szeretet? Más, nem jó. Kell neki semmi. Jó. És ezt ő is tudja? Nem, most majd megtudja. Igen, ez egy nehéz kérdés, értem, hogy mit kérdezel. Hát, hogy mit? Érted? Mert ennyi év után? Úgy, igen, hogy úgy minden megvan, körülbelül. Hmm. Most akkor... Közös régi fotó, amire már nem emlékszik, meg te se akartad már elővenni, mert és mit csinálják kellemetlen. Vele? És adjak neki egy közös régi... Keretezbe is adod neki. Egy közös régi hogy? Fotó? Igen. Hogy, ezt hogy ez legyen a karácsonyi igen. ajánlék? Igen. Hogy kettünk régi... komolyan mondom. Igen? Nagyon komolyan mondom, igen. Ahogy az idő, így van, szerintem igen. Egyre szentimentálisabbak vagyunk. Hogy valaki például a nővérem előásna valahonnan egy fotót, ami mind a ketten rajta vagyunk, és már marhára nem elégszem rá, és azt bekereteztetné, vagy kinagyítatná, vagy csinálna belőle tényleg egy szép képet, én nagyon örülnék neki. Rócsi mondjuk, de még az a baj, ismeri, ugye, hogy ismeri az összes igen. közös fotónkat, mert szerintem három van mindösszesen, és azokat ő is. Akkor cserélj ki a fejeket Photoshoppal, vagy nem tudom. Valami kis trükket, akkor valami kis trükket tegyen velem. Én kíváncsi lennék, igen, hogy lenne egy ilyen stresszmutató, és meg lehetne nézni, hogy a magyar lakosság mennyi stresszel a karácsonyon, nem? És nem csak az, hogy kinek milyen ajándékot vegyél, hanem hogy gyere ki a pénzedből, hogy tudod beosztani, hogy legyen vacsora az ünnepi asztalon, hogy legyen elég ajándék a gyereknek, hogy ne költekezzél túl. Tehát szerintem iszonyatos stresszforrás egyébként a karácsony. Tehát, hogy nem tudtak évtizedek alatt semmit kitalálni, amivel lehetne tehermentesíteni a lakosságot, hát, hogy ne stresszeljen ennyit. Magunkkal kéne, vagy magunktól kéne. Nyilván azt kéne mondani, hogy ha tudom, hogy 30 ezer forintom van, akkor nem akarok 50 ér karácsony, mert az nem, tudom, hogy ez megint közhely, hogy nem attól lesz szép a karácsony, de hát mégis mindenki minden megpróbál meg. De én szerintem egyébként, akinek nagyon kevés pénze van, az nem azon stresszel, hogy 30-an van, de 50-et akarok. Az azon stresszel inkább, hogy 30-an van, és hogy jövök ki abból a 30-ból, és valójában apróságot vesz a gyereknek. Tehát ott a stresszforrás nem az, hogy 30-an van, de 100-at költenék, hanem 30-an van, de jaj Istenem, hát ez valószínű, hogy nem lesz elég mindenre, hogy fogunk jönni, hogy kicsi boldogság is legyen a gyereknek, de azért öröm is legyen, de azért a fenyőfa is meg legyen. Uh-huh. Szóval, hogy meg tudnánk nézni, hogy mondjuk mennyi stresszel ezen a lakosság, és lenne egy mutató, hogy mondjuk december 24-én ezt mindenki megméri, és az elmúlt egy hónapot megnéznénk, megdöbbentő lenne. Hát csak tényleg bemész a városba, hát nem hogy azt érzed, hogy a szeretet ünnepe közeleg, hanem amiről minden évben beszélünk. Az utolsó kosárért, az utolsó kenyérért, az utolsó parkolóhelyért, az utolsó sapkáért a boltban olyan harc megy, hogy bemész egyszer a városba, sétálsz egyet, és azt mondod, elég. Hát, így van. Tehát nem akarsz többet bent lenni, és akkor még a céges kötelező bulik, a kötelező vacsorák, ahova még el kell menni, ahány helyen még helyet kell állnod, ahány helyre elég érkezel. Milyen jó lenne egyszer egy olyan karácsony, ahol semmilyen olyan céges buli nem történik, ami mondjuk nem a jól érzed magad, hanem ahova menned kell még ezzel vacsorázni, itt megjelenni, oda menni. Semmi nem lenne. Én nem? Évek óta mondom, hogy azt szeretném megcsinálni, hogy fogom a tényleg szűk családot, igen. Mondjuk. És el. És elmenni. Mondjuk a két gyereket. Mondjuk a két gyereket. Béka se kell feltétlenül. Fölmennénk valahova Ausztriába egy ilyen faház. Ausztriába. A fölmennénk a Mátrába egy kis faházba, neked ne tudod, aki külföldre megy, snob lesz Ausztriába. Akkor most hadd legyen kicsi snob, Ausztriába egy gyönyörű ácsolt faház, kandalóval. Ha már Bécsbe mész, a Jani szerint snob vagy karácsi, mert menjünk fel a zengőre. Tehát fölmész a zengőre, én elmegyek Ausztriába, nagyon nagy hó, nagy fenyvesek, és ott csönd egyedül, és kész. Már hogy úgy egyedül, hogy a család. Én ezt nagyon... Letennéd őket te meg. És mégse csináljuk meg. Mit választunk? Az, hogy meg kell felelni, igen, el kell menni anyukához, el kell menni a anyósom, el kell menni ide, el kell menni oda. Mégis ezt választjuk. Mi választjuk a rosszat? Mi választjuk a stresszt? Nem? Hát... Na most mit szólnának hozzá? Figyelj, nem tudsz kimenekülni miatt, ebből. Igen. Az a baj, nem tudsz kimenekülni ebből. Ha nem veszed meg, azért a sértődés van, a fát meg kell venni, a ünnepi menüt meg kell csinálni. Tudod, tehát nem tudsz, ebből nem tudsz elvonulni. Ebből azt tudod, hogy veszed egy nagy levegőt, és nyakig fejest ugrasz bele. Aztán persze eltolhatod magadtól, és mondhatod, hogy nem stresszel. Szerintem egy jó megoldás, hogy ez is csak egy ünnep, nem kell belehalni.
De tényleg érzed? Érzed a rezgést, nem? Hogy mindenki kicsit már jobban ugrik. Figye, mindenre, mert jaj, jön a karácsony. Mert megfelelési kényszer van. Tehát, hogy így tényleg azt gondol, persze, szeretett rosszul a karácsony, de ugyanakkor meg van egy csomó olyan dolog, ami ilyen nagyon beégett, hogy akkor kell lenni a halászlinak, kell lenni a fenyőfának, mindenkinek kell kapni ajándékokat. Minden olyan nincs, hogy senki, vagy valaki nem bont ki egyetlen csomagot se karácsonykor, és akkor emiatt. Hát de azt viszed magaddal. A másik meg az, hogy viszed az engőre a karácsonyi csomag. Neked tudod, mi zavar? A múlt héten kint voltam a piacon, már szerdán a halasnál ölték egymást az emberek, tehát fél pontjal verték egymást, érted? Megvan a kép? Úgyhogy egyébként azzal nem tudom mit csinál, mert nyilván le kell fagyassza, mert hogy a hal nem fog még két hetet elállni, tehát múlt hét szerdán. A fürdőkádba, hát ha lepasszírozza, azt lefagyasztja. Hallottuk már, hogy a hetediken lovat vágtak, meg nem tudom. Simán lehet ilyen, hogy két hétig úszkál a fürdőkádban. Tegnap voltunk a belvárosban, sétálás a két gyerekkel, és van egy ismerős házaspárunk, jó barátaink, és mondta a hölgy, hogy menjünk be a Houndenbe, mert ő eltetetett egy kabátot a gyereknek. És mi úgyis ott vagyunk a Vörös Martin, vegyük már át. Hát figyelj, ami ott volt. Hát azt a izét megmondtam, hogy nem, de megmondtam, hogy meg kell venni. Mi ott megálltunk Somával a bejáratnál melegedni, mondtam a lányoknak, hogy ez nem nekünk való, férfiaknak, menjetek. Nem, ez nem nekünk, ez a tiétek, ez a harc, mert ráadásul nem is magunk miatt mentünk be, hanem tényleg átvenni a kabátot. Hát ami ott a bejáratnál volt, anyjának kell azt megvenni, és pont megy karácsonynak. És megy az öldöklés, persze. Hát figyelj, gyönyörű, gyönyörű. És ha így csinálod, akkor tényleg ideges leszel. Jó, hát nem őket szereti, hanem a családot. Igen. Más nem kell. Na, volt egy turnénk, ugye, nem is olyan régen, egy őszi turné, ahol autót lehetett nyerni. És ezt az autót mi még ugye nem tudtuk átadni hivatalosan, mert hogy amikor is ott, ugye a nyertes nyert ugye a West End előtt, akkor csak láthatta ezt a kis nyereményautót, viszont hát még egy csomó minden volt, ami hátra volt, onnantól kezdve, hogy ő ezt megnyerte, hogy el tudja vinni. Viszont leszállítottuk az autót, és ez az autó, ez megérkezett olyannyira, hogy itt áll most az udvaron. És hát ha emlékeztek arra, hogy ki nyert, akkor már a történet is nagyon helyes, de mindjárt megmutatjuk azért néhány perc erejéig. Azt gondoltuk, meg azt gondoljuk most is, hogy nagyon jó helyre ment ez az autó, halva egyébként játékosainkat, akik megnyerték. Hát elképesztő öröm volt. Elképesztő öröm volt. Ugye az egyhetes turné végén meg lehetett nyerni egy autót. Mi nagyon boldogok voltunk, hogy ekkora nyereményünk van. És egy klassz kis Suzuki Vitarát, hát mindenki emlékszik rá, ugye egy hetes turnénk volt, a nagy Suzuki turné. És most átadjuk ezt az autót, mert hogy itt vannak a nyerteseink, akik most már innen tényleg elvihetik. Nem kell több nyilatkozatot kitölteni, nem kell semmit csinálni, beülnek az autóba és elmennek. Csúsznak az utak, nem így. Igen, óvatosan mennek majd, és jól vezetnek. Téli gumis. Téli gumis? Téli gumi. Nem adjuk. Nagyon jó. Mindenre. Mit képzeltek ti magunkról? Mindenre gondol. Igen, mindenre gondoltunk. Úgyhogy megmutatjuk gyorsan néhány perc erejéig, hogy mi történt, amikor Lászlóék megnyerték az autót, ugye, a nyugati téren pár héttel ezelőtt, és aztán még egyszer hallhatjátok őket, mert hogy átadjuk az autót, úgyhogy jövünk vissza néhány másodperc múlva. Van egy Benedekünk Győrből, ugye, és van egy pécsi játékosunk, Laci. Igen, két, László. Igen. Két pasi. Igen, László szigorúan, nem Lacizzal? Nem, lehet Laci is nyugodt. Ja, Laci, jó, de hogyha ő lesz a nyelvesz, majd csak onnantól kezdve. Jó. Én már lábon kivortam egy infarktust. Jó, figyelj, akkor szenvedjél még egy kicsit, nyissuk jó ki az előtted állót, és akkor, ha nem nyitja, már elkezdhetsz üvöltözni. Jó. Jó? Ha okay nyitja, akkor viszont neked a legrosszabb, mert végigvártad az összeset, igen, és még... Akkor tehát, kórházi számlámat álljátok. Igen. Lacikám, egy kicsit mesélj magadról. Pécs volt, ugye? Pécs, Nagykozár, így van. És hány gyermek? Két gyermek. Egy 8 hónapos és egy 6 éves. 6 éves. Azért ez érdekes, nem? Hogy 6 éves, és ő mondta neked a 6-os számot. Mit mondod? Hogy engedett el? Azt, hogy apa nem húzhat mást, hogy mit mondod? Nem, itt az előbb meglátta, hogy a 6-os itt van, és akkor azt mondta, hogy azt a számot válasszam, ami az ő életkora. Édesem, tehát ő oda súgta neked, hogy apa, húzd a 6-ost? Igen. Jaj, de cuki. És most az előbb, hogy ügyes legyek. Hol van? Megszólaltatjuk még egyszer? Ott van. Édesem, hello. Na, hogy érzed? Nyitja a 6-os? Jó lesz? Igen. Igen? Drukkolsz apának nagyon? Igen. Ügyes szokott lenni apa ilyenekben mindig? Igen. Hát. Az okos felnőtt mit kérdez a gyerektől? Csak eldöntendő kérdést, tudod? E3-at? csak is igennel, és nem mehet tudjam válaszolni. 6 éves vagy. Jó van. Akkor még óvi, ugye? Igen. Egy újabb kérdés, igen, eldöntendő. Jó van. Mondtam neki, hogy ma csak igennel válaszolhat. És a másik pici is megérkezett. Igen, az. Tetszik az autó kicsit? Ja, igen. Mivel foglalkozol? Kiadvány szerkesztéssel.
Kiadvány szerkesztése, mennyire régi az autó a családban? Hát, 5 éves. 5 éves. Hát akkor jó lenne, lehet, hogy lassan-lassan azért cserélünk. Lassan, igen. Két gyermek. A két gyermekkel én sokat utazom, úgyhogy mindenképpen jó helyre jönne ide is. De bárhova. Persze, azt hiszem, hogy bárhova megy, itt minden játékos megérdemelni. Na, nézzük akkor, hogy hívják a gyermekedet? Mi mondd még egyszer? Barna. Barna. Barna mondta, hogy apa húzd a hatost. 6 éves vagyok, húzzuk a hatost. A gyermeknek jó kell a megérzései, ez a kérdés. Na, figyelj, Barna. Figyelj, Barna. Ezt a részt kell nézni itt, jó? Azt kell nézni, szólunk majd, várjál. Igen. Nézzük. Na figyelj, nyomhatod, akkor nyom meg, hogy villane, nézzük meg. Barna azt mondta, hatos kell húzni. Villogott? Gyerekek, villog az autó! Villogott? Laci! Megnyertük! Puszi, puszi, köszi! Imádnám titeket! Megnyertük! Mamába van lendület. Ez nem papa, mama, puszi! Üzedj még a rokonoknak valamit! Mindenkinek! Megnyúrtuk! Csírva fakadok! De helyes vagy! Úristen, fel vagyok pörögve, ittam reggel egy kávét! Úgyhogy a kicsi gyermek 8 hónaposan még rajtad egy ilyen kendőben! Igen, megriadt! Most emelte meg a fényt! Mi van, anya? Úristen, drágám, szeretlek! Azt jelenti, hogy drágámba hazajöhetsz, tudod? Jöhet a harmadik! A mellettem alszol! Alszol! Otthon alszol! De jó, de helyesek vagytok! Na! Lacikám, hát... Gyertek, persze, gyertek. Csókolt ezt a drága embert. Menjél. Na, megvan a kulcs, megvan a nyertesünk. Szerintünk abszolút jó helyen megy egy 8 hónapos gyermek, egy 6 éves gyermek, de helyesek, és a családitől elkezik egyébként. Édesek, milyen megérzései vannak egy gyermeknek, ugye? Milyen mit megérzései mondtál vannak? Apának? Hatos. Na jó, most mit mondod? Mamában van lendület, Lacikám, van lendület. Tehát ott azért otthon, ha nincs valami rendben, ott azért keményen vagy. Szigorúság van. Azért ne verje meg minket senki, léci. Finom üzenet a közönségnek, így van, de helyesek vagytok. Jól van. Igen, na. Természetesen mindenki másnak is gratulálunk, és örülünk, hogy itt voltatok. Hát sajnáljuk, hogy nem ti nyertetek, Benedeknek gyakorlatilag egy szavasa jutott már a végére sajnos. Szegény Benedek, csak egy mondatra gyere ide. Ugye elkéreckedtél a főnöktől, feljöttél, 4 kollégádat beállítottad magad helyett, hogy vagy? Hát voltam már jobban. És ráadásul utolsó voltál, tehát csak egy nyitást kellett volna túlélned. De legalább az utolsó 2-be bejutottam. Igen. Na, igen, gondolj erre. Nyom már rá arra az 5-ösre, hát ha. Igen. Vagy igen, tényleg biztos. Nyomkodtam már 18-szor. Igen, szerintem titokban tudod, hogy azért rányomok. Menedek, köszi, ez egy ilyen köszönjük játék, szépen. Jó? Csókoltatunk. Mondd még egyszer, mit mondtál? Nem, ő mondta, hogy mondjad még. Mondjad? Az én segítségem már. Hát, figyelj. Így is van. Felnősz majd van. 18 évesre, és azt mondod, apa, ide a sluszkulcsot. Húzzál a kocsiból, apa, húzzál a kocsiból, ezt én nyertem meg. Hogy a te kedvedért mentünk ki Pécsen. Tényleg? És ő szerette volna, hogy személyesen megismerjen. Hát még nem ismer, azért szeret, persze. Hát értem én ezt, ez egy ilyen világ. Nagyobb lesz. Majd változik kicsim, igen. Semmi baj. Lát egy-két internetes videót egyből megutál, úgyhogy ilyen világ ez. Jól van, gratulálunk nektek, jó, használjátok egészséggel az autót, vigyázzatok magatokra, és sok-sok boldogságot kívánunk nektek. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. Na, itt vannak már nyerteseink is. Hello, ha jó hideg van. Itt vagyunk a stúdió előtt. Hello, Laci, Andi, hello, Barna. Sziasztok. Hello. Na, behajtottad már a családom valamilyen ajándékformájában, hogy te igen. Mondtad be? Mit kaptál? Egy kis Suzuki. Igen. Hát te mégis te mondtad ki a bűvös számot, mondjad, igen, Laci? Igen, ő mondta ki, de most volt neki egy 7-es szülinapi partia. Egy hétig tartott, majdnem minden nap volt egy kis ünnepség. Figyeljetek, gyerekek, ha a gyerek megnyeri a családnak, igen, az autót, akkor minimum az 1 hetes ünnepség. Sose kapott még semmit, itt volt az ideje. Nagyon, nagyon jó. Hallod, de majd ha 18 lesz, akkor léci egy lakást, hogy nyerjünk neki. Abszolút, persze, rajtunk nem fog múlni. Ja, 18 lesz, és meg lesz a jogsi, a gyerek úgy is mondja, hogy ez a kocsi az enyém. Én nyertem meg, igen. Na, a sikításaidat még mindig nagyon szeretjük, illetve hát szeretjük, aki hallotta az ismétlést. Hát sokan szerették, hál' Istennek, igen, úgyhogy nagyon nagy volt az öröm, mai napig kitart, hát meg ma főleg, hú, szuper hétfő. Mentek haza, csúszós utakon vigyázni. Igen, igen. Én azóta itt voltak Pesten. Mentek haza. Itt vártunk a kapu előtt, remegve. Igen. De azért az tényleg durva, hogy a gyermek ráérzett a számra, nem? Hát, bemondta a 6-os számot. Elmeséltek egy nagyon édes történetet ezzel kapcsolatban?
biztosan? Nem. Sajnos nincs. Erre nincs időnk. Igen, megható pillanatokra nincs időnk. Este, amikor megnyertük, és ugye esti mese után össze szoktunk még bújni alvás előtt, és akkor a Barmus mesélte, hogy... Meg a gyerek, nem? Ja, értem. Igen. Összebújtunk, aztán megérkezett Barni. Ránk nyitott. A harmadik. Igen. És akkor azt mesélte, hogy anya, nekem az eszem nagyon furfangos. A szívem súgta, hogy a hatos mondjam, mindig a szívemre hallgatok. De ha valahonnan ki kell szöknöm, akkor az eszemre. Édesem. Jó. A gyermeki okos megérzések, vagy. Ugye? A gyermeki megérzések. Jól van, na, hát akkor adunk nektek valamit sok szeretettel, jó? Próbáljátok ki, hogy próbáljátok egy nyitja, és tud, nem nyitná ki. Igen. Vagy nem ezt nyitná, megnyomnak a gombot, és itt lejjebb három autóval. Igen, mert hogy itt állunk ugye a gyönyörű szép Suzuki Vitara előtt, úgyhogy sok szeretettel. Most már nem csak jelképesen, hanem átadom nektek. Átadjuk nektek a kulcsot, jó? Barni már a kezébe vette az irányítást, megnyomta, kicsit izgultam, de nyitja. Úgyhogy átvehetitek a nyereményautót, és most már tényleg ezzel tudtok hazamenni. Jó, ki az, aki beül előre? Hát ki más? Hát a gyerek, úgy érzem, hogy a gyermek azért átvette az irányítást. Be tudtok csücsenni, szépen is átudjátok. Ne, hogy összekoszolt ezt a szép tiszta kárpitot! Ne jegy meg az óriástól! Menjél nyugodtan, ülj be! A gyermekbe megállt az ütő, érted? Rám kiabált az óriás! Isten, ez mindjárt meg fog enni? Bármit megnyomhatsz, csak a pirosat nem, az ön megsemmisítő. Igen. Nem nyílik a hátulja? Lehet, hogy még egyszer meg kell nyomni. Úgy. Ez konstrukciós hiba. Nehogy kiszabaduljon a gyerek. Intelligens autó. Van rajta egy ilyen gyermekzerive, ha kétszer nyomjátok a riasztót, akkor kinyitja a hátsó ajtót, és így van. Nehogy beugorjon a rabló, tudod azért? Na, most nem hallja. Anya, hogy vezet? Anya jól vezet, gyakorlat vezető. Igen? Nem csak a közönség. De akkor miért hátulra ül? Hát tudja, hogy hova kell. Hát jól szocializált. Igen, addig azonnal beült hátra. Na, te nem akarsz beülni? Lacikám, egy kicsit te is. Jó, bár Barni beült ugye azonnal az első ülésre. Na milyen, hogy tetszik? Nagyon dobog a szívem. Igen? Itt hátul nem sokat fogsz ülni, hogy ismerlek. A temperamentumod alapján te azért inkább elő. Én a gyerekekkel hátul szoktam, de majd meglátjuk, hogy férünk el, úgyhogy... Hát ha ebben nem fértek el, akkor nagy a baj. Nem úgy értem, hanem hogy hátul. De nagyon szuper. Apu? Nagyon szuper. Köszönjük szépen még egyszer. Apából érdekes hangok jönnek ki. Ja, ez Barni volt? Igen. Mondjad, Barni, mit mondtál? De helyes vagy? Ó, itt van a kicsi is, igen. Igen, itt van. Hát ez über brutál. Sikíthatok. Hát, az már a védjegyed. Mit mondtál? És a kisebbik meglátott engem, bocs. Igen, a kicsi meglátta az óriást. És félt, hogy a következő pillanatban felfalják. Na jó, van, használjátok sok szeretettel, egészséggel vigyázzatok magatokra, jó? Ki vezet hazafelé? Köszönjük szépen. A párom. Valószínűleg jó. Én. Hát Laci vezet. Andi majd, amivel jöttünk, az hazaviszi. Ja, hát így menő. Jól van. Egy autóval jövünk, két autóval távozunk. Így kell ezt csinálni. Köszönjük szépen, így kell ezt csinálni. Mindenkinek. Suzukinak is, Vasszefemnek is. Igen, mindenkinek. Drágák vagytok, vigyázzatok magatokra. Sziasztok. Jó? Jó utat nektek. Aztán használjátok egészséggel, és nem elfelejteni, hogy az autó valódi tulajdonosa egyszer felnő, úgyhogy... Uh-huh. Igen. És visszakéri a jussát. És visszakéri a jussát, igen. Hallod? Barni mondja, apa, bezárom a kocsit. Ennyi. A gyermeknél van az irányítás, csak úgy, mint nálunk egyébként. Puszilunk benneteket, köszönjük szépen, vigyázzatok magatokra. Köszönjük, ciao. Sziasztok. Egy pici zene után jövünk a hármasugrással már is. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. Fél tíz múlt, pontosan 5 perccel. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. Helyes család, nagyon aranyosak. Nagyon megérdemelt helyre ment a kocsi. Igen, abszolút. Két gyermek, egy 6 éves, egy pici. Úgyhogy tényleg jó helyre megy, így van. Valaki írja, már fel van az autó, a jó fogás. De hülyek voltak. Nem, jó helyre megy. Láttuk a másik autót, abszolút. Abszolút jó helyre megy. Igen, nagyon leharcolt Bentley. Igen, ráadásul nincs teteje, mert Cabrio GT Continental, úgyhogy így ha, neked tényleg kell egy téli váltóautó. Szükség van egy téli autóra. Na, hármasugrás. Játszunk, ugye? Hármasugrás, ott tartottunk. Szerintem úgy, igen. Itt van a hallgatók, már is játszunk. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggel! Hello, szia Balázs! Hello, Georgina. Ennek van egy rövidítése? Gina, bármi, amit szeretsz. Gina, igen. Gina.
Szegény. Igen. A diszkodrogok hogy tönkretették a nevedet, mi? De tényleg, hát kérdez, Gina, és inkább ez jut az ember eszébe, mint egy szép női név, igen, Gina. Honnan hívtál minket, Gina? Most éppen dolgozom Győrben. Győrben, mit csinálsz? Operátor vagyok, egy gyárban. Eszembe jutott valami, de elmondom a játék után. Jó. Operátor vagy egy gyárban? Telefonos igen. Operátor, vagy milyen operátor? Igen. És az a gyári dolgozókat segíted valamivel, vagy te veszed fel a gyárban a beérkező telefonokat? A telefonokat. Ezt segítem inkább itt a kollégákat, igen, pontosan. De hogy? Tehát ülsz, mint operátor, és irányítod őket a gyárban? Erre akarok kiukadni. Igen, ülök, és tök könnyű munka, egész nap ülök. De a kolléga fölhív téged telefonon a gyárból, hogy segíts, hogy most mit kell csinálni? Azt mondtad, hogy telefonos operátor vagy. Adatokat egyeztetek. Ezt próbáltam én is kibogozni. Engedjük el. Igen, lehet, hogy nincs ebben ennyi. Jó, a lényeg, hogy te érted. Igen, értem. Hát nem, de egy kicsit zizi, de igen. Ott vannak a kollégáid melletted? Igen, itt állnak most hárman is. Akkor jól hallottam. És nagy az izgalom igazából, csak ezért van itt ez a betegés. Nem baj, ez benne van, hogy az ember izgul. Milyenek a kérdések, Jani? Medium. Ó. Na, mi van? Rigó utcára pályázol? Ugye könnyűek. Nem, csak sokat PS-ezt. Ja. Na, megnézzük, figyelj ide, így szól az első kérdés. Mehetünk? Igen, persze. Mehetünk. Azt mondja, hogy melyik filmben játszott együtt Linda Hamilton és Michael Bean, és Arnold Schwarzenegger. Michael Bean. Terminátor. Úgy is van. Terminátor. Hű, de jó. Így van. Mehetünk tovább? Igen. Baseball sapkáért így szól a második kérdés. Milyen nemzetiségű volt a legendás labdarúgó Eusebio? Hát ezt nem tudom. Senki ott a környéket enken? Nincsen egy pasi valahol? Nem, mindenki csaj közöttem, úgyhogy... Mindenki csaj, Eusebio. Figyeljetek, hát mondjatok valamit, nincs vesztenivalód ilyenkor, a nem tudom a legrosszabb, hát bármit bemondasz, hát ha beletrafálsz. Akkor nem... mondjuk legyen spanyol. Egyébként nem rossz, majdnem. Ha az ember nem tudja valamit, lehet mondani. Portugál. Portugál, basszus, ez volt a második. Most igen? Ki mondta volna? Te ötleted volt? Ketten mondtuk éppen. Az lett volna jó, Gina. Ha bemondjátok, hogy portugál, akkor jó. Jó, elfogadjuk, persze. Jól van, mindegy. Élmény volt veletek beszélgetni is, úgyhogy ez is jó volt. Már ezzel boldogá tudtunk tenni, de igen, jó? Igen, pontosan. Örülünk akkor. Ajándékcsomagot nem tudunk adni. Puszi! Puszi, sziasztok! Kellemes ünnepeket, sziasztok! Köszönöm nektek is, sziasztok! Hello. A most már? Már lehet hétre, ugye? Ezt beszéltünk, hogy csak a héttől indulunk. Így van. Most már engedjük meg. Boldog karácsony. Jövő csütörtökön karácsony, már most már azért mondhatjuk. Már annyi se. És ne felejtsétek el, hogy jövő szerda a retro nap. Hurrá! Hú, hát még nagyon sok minden van előttünk. Jövő szerda retro nap, ugye? Igen. Az évzáró nagy DJ Oti buli. Itt az éteren keresztül. Az egyszeri, a megismételhetetlen. Egy kis dance mix, egy kis house mix, egy kis klub himnuszokkal megfűszerezve. Nem csak olyan kis szimpla retro nappal búcsúztatjuk a 2015-ös évet. És előtte valón egy nappal ajándék. Bizony. És nyírás. Nyírás. És ajándéknyírás. Ajándékozás és ajándéknyírás. Uh-huh. Istenem, de kerülöm téged is úsztalak, mert meg jó, lenne hát az ajándékom neked persze. A fanyírás. Vagy a borotva. Annyi. December 22-én lezárjuk a fogadást. Lezárjuk a fogadást, Ferinek egy hete maradt rágyújtani, ha nem. Igen. Azért figyeltek, hogy oké, rendben van, persze azt gondoljuk, hogy Feri ki fog tartani, de láttunk már olyan atlétikai versenyt, amikor elmalmoskodta mondjuk utolsó. A befutott az utolsó néhány métert a világsztár, és akkor hát taknyolt, mint az állat. Tehát, hogy van ilyen. Vagy elkezdte ünnepeltetni magát, és elfutottak mellette. Tehát, hogy még akár bármi megtörtént. Csütörtökön még van egy céges buli, még bedzsirázhatjuk, és teszünk egy Sofit a szájába, úgyhogy lefektethetjük az óriás fotókedvéért egy Sofival. Rögtön felkerül az Instagramra és a Facebook oldalra, és nézd már dohányzik. Így van, és eladjuk 10 000-ért a blink. Így van, itt a bizonyíték, dohányzik, Feri fekszik. Jó, de ez egy tavalyi kép, akkor is. Egy budiba egy mesztelen fecskével a szájába meggyújtva, tudod. Eztelen fecske. Meg csitánszal, vagy nem tudom. Én még tudok hozni fecskét, elvarrokhatod egy dobozzal. 3-4-10 lesz pontosan. 4 perc van, jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. Klassz FM. Az esőzben, otthon, a munkahelyen, a bevásárlóközpontban. A Klassz FM szól.
Kérjük, ha megkérdezik, mondja el. A Klassz FM-et hallgatja. Köszönjük. Csak slágerek. Klassz FM. 3:10 múlt, pontosan egy perccel. Az M3-oson a 204-es kilométernél Trafipax Budapest felé est Csaba küldte nekünk, valamint Dombóváron a Zebrán. Ja Istenem, gyalogos gázolás történt, félpályás szűkítés van, Véndó küldte nekünk. Köszönjük. Az M5-ös autópályán a Kiskunfélegyházi felhajtó után Budapest felé mérnek. Nagyon lassú haladás még mindig az M1-esen a bevezető szakaszon. Úgyhogy vigyázzatok, és azt nézem, igen, hogy a budai alsó rakparton is lassú haladás, a Petőfi hídon is, és az M6-oson a Sárközi pihenőhelynél pénzt gyűjtenek gyorshajtásért. Úgyhogy vigyázzon. 350-et utaztunk eddig no hókotról. Azért ezek egyébként tanulságos SMS-ek, szóval én nem akarok no pánikot kelkedni. Van hó? Tessék? Van hó? Va, azt mondta, van a nevében no hókotró. Érted? Kérdezem én. Nem van-e hó? Nincs. Van, nincs. Akkor, nem azt írta, hogy sózó, hanem hogy hókotró. M1, M7 jó járható. Délfelé jól lehet haladni. Tomica küldte nekünk. Igen, a bevezetővel. Bevezetővel volt a baj. Na, mutatjuk, hogy mivel is foglalkoztunk ma reggel. Több témánk is volt. Egyrészt Feri mondta, hogy kikéri magának, hogy idén újra leadják a Reszkesetek Betörők című nagy sikerű slágert ugye az RTL Klubban. Innen indult a téma. Mert hogy nincs karácsony Kevin nélkül, ugye? És kicsit elkanyarodtunk innen, és megbeszéltük, hogy kinek minélkül nincsen karácsony otthon. Ugyanis vannak fontos pillanatok, fontos ceremóniák minden család életében, aminélkül nem telhet el úgy karácsony, hogy apa, anya, nagypapa, nagymama egy bizonyos momentumhoz 24-én ne ragaszkodjon. Ez lehet közös éneklés, tojáslikőrrel kocintás, részeg nagypapa kivezetése a konyhába, bármi, de nagyon sok SMS kaptunk tényleg. Mindenhol vannak fontos pillanatok, amihez valamelyik családtag ragaszkodik. Jó, úgy fogalmazik, mindenhol van terhelt karácsony. Igen, fotózás a fa előtt, úgy, senki nem mozduljon, ugyanúgy beállva, így van. Szóval erről beszélgettünk, valamint Döglégy Zoli is téma volt. Megbeszéltük Zoli esetét, ő egyébként azt mondta, azt ígérte nekünk, hogy csütörtökön nyilatkozik, majd bejön, és elmondja, hogy pontosan mi történt. És Zoli kapcsán megbeszéltük a céges partikat, ahol is önjelölt cégvezetők, a hónap dolgozói kicsit megvilágosodva tönkreteszik a szórakozást. Mindenhol van legalább egy ilyen ember, aki úgy érzi, hogy az éves céges bulin kell egy kicsit kibontakozni és inzultálni a többieket. Ezeket kerestük, nagyon sok SMS-t kaptunk, úgyhogy jönnek már is a nap legjobb pillanataim. 3 perc múlva pontosan 10 óra. Ezek voltak a nap legjobb pillanatai. Jó kis céges bulik. Na majd csütörtökön. Majd oda tesszük magunkat. Vagy leítatjuk a Szani Rolandot. Ez még mindig egy jó az a biztos a szerintem pont. Az a biztos. Igen, de hogy nekünk miért kéne ítatnunk a Roli? Leissza hát, ő magát. Hát is igaz, Csabi, jó reggelt. Hello. Jó reggelt. Hogy ezt kijelöljük előre, hogy kiszól be az Ákosnak? Vagy kiveri hátba? Igen, mert ja, az előadóra gondolsz, mert nála lesz a céges buli, igen. Igen. Hát meglátjuk. Őt hívtuk meg, nem a céges bulinkra. Igen, ez igaz. Saját nem koncert. Nem kell, ennyi. Nem, hogy aztán eltörje valakinek az állkapcsát, mint az Oliért. inkább ne bántsuk. Mi újság, Csabikám, minden oké? Okay? Nagyon mozgalmas hétvége volt. Biztosan a Jani mesélt róla, hogy voltunk a Noéban. Meséltél igen, róla? Meséltem. Volt. Úgyhogy vittünk mi is. Haza volt az egész a bázi család. Nem, azt a kutyát vittük haza, amit vittünk magunkkal ja, oda ugyan, is, tehát őt, sikerült csak nem tudom, hazavenni. Nem tudom, mi lett az oka. Csabéknak van egy nagyon aranyos kis kutyájuk, egy kis pániel, de hogy minden kutya rá volt kerjedve. Tehát, hogy akárhányszor oda néztem, mindig azt láttam, és ráadásul kankutya. Tehát, hogy lehet, hogy látták benne a csicskát, mert hogy vagy a köcsög, mert hogy egyébként bármikor oda néztem, azt láttam, valaki tolja hátulról a kicsit. Jó volt az illata. Jó volt az illata a kutyának. Rendszeresen fürdetik, csak nem tudom mibe. Hát 4 kutya veszi körül a kertben, mindegyik szuka, úgyhogy lehet, hogy ezt érezték a többi kutyák, és ő nem nagyon szokott más idegen kutyákkal találkozni, vagy hát viszonylag ritkán, és neki is újdonság volt, és rohangált körbe-körbe, és mindenkivel incselkedett. Hát volt, aki szerette, volt, aki kevésbé. Fura az volt rajta, hogy úgy tűnt élvezi. Nagyon élvezte. Egész délután aludt. Morning show. Az bizony. Hello. Hello, sziasztok! Szia! Csáó, nem írtad alá, hogy hívnak? Csak a Norbert vagyok. Norbi! Jó, de örülök. De jó, hogy így örülsz. Hol hallgatsz minket, Norbi? Jelenleg pápán vagyok a NATO központnál, itt dolgozunk.
Ó, oh, a NATO központban. És mit csinálsz ott? Lakatosok vagyunk, korlátok, létrák, ilyesmik. A jó magyar, erre még a NATO-ban is szükség van, de jó ezt hallani. Így van. Na, írtál nekünk SMS, nem tudom igaz, de nagyon szerettük, ugye karácsonyi szokásokról beszéltünk, és kérdezzük hallgatóinkat, hogy írják meg nekünk, hogy náluk minélkül nincsen karácsony. Minden karácsonykor el kell mennünk megnézni a birkákat a Gyulán, mert a szüleimet ez nyugodalommal tölti el. Hát csak egy mondatban mesél nekünk erről, hogy felkerekedik a család délután 6-kor és mentek birkát nézni? Igen, most én ugye jelenleg pápán vagyok, és gyulai származású vagyok, én ott lakok, és ilyen karácsonykor ez szokott történni, hogy ugye együtt a család, öröm, hangulat, buli, és hát fel kell menni a városba, és szét kell nézni, és a birkák azok állandó jelleggel, azok ott vannak, és anyámékat ez... A Gyulán a városban vannak birkák, bent? Bent, igen, bent a belvárosban van egy nagy sétáló része ennek a városnak, és ott egy nagy templommal szembe szoktak kihelyezve lenni ezek ilyen kis karámba lévő kis birkák. Így van. És anyukádik elmennek, megnézik, és megnyugodnak ettől. Így van, tehát ezt tetszik nekik. De jó. Igen. Ez tök helyes. Nagyon jó. Én is nagyon örülök, csak nagyon unalmas ezt minden évben végigjátszani. De jó ez, hogy az ember felnőtt fejjel megy boldogát tenni a szülőket, és megy birkát nézni. Így van, így van. Küldünk neked egy szép kis ajándékcsomagot az SMS-edért, jó? Jó, köszönöm szépen. Na, mi köszönjük, további szép napot kívánok. Minket hallgatsz. Neked is, csáó, boldog ünnepeket. Hello, sziasztok, viszont. Hello, hello. Hello, hello. Na, Csabikám, mesélj valamit a következő néhány óráról, remek zenék? Játékok és remek zenék. Na. Nem, egy játék és egy szavazási lehetőség. Ugye minden szilveszterkor itt a Klassz FM szilveszteri műsorában jön Kovács Áron a Klassz 100-zal, tehát ezúttal nem Klassz 40, hanem Klassz 100, mindig összefoglalja az évet, és erre mától lehet szavazni, a lehetséges dalok listája pedig értelemszerűen ott van már a Klassz FM honlapján, erre van egy külön oldal, és most egyet megmutatok, ami szerintem benne lesz a 100-ban, és hát a hallgatókon múlik, hogy hányadik helyen, a Meghan Trainornek az All About the Bass című hatalmas nagy sikere. Mi magunk is szakadt. Igen, az egy jó kis vidám dal. Egész hétvégén ezt hallgattam. Mi a nevünk? Meghan Trainor. Meghan Trainor. Ez egy énekes. Meghan edzője? Igen, úgy írt. Ezen kívül elindul a Klassz karácsony. Ti is már sokat beszéltek a karácsonyról, hát itt van már a nyakunkon, úgyhogy ajándékozni fogunk. Minden órában a kis csengettyű szót meg kellene találni a hallgatóknak. Akinek ez sikerül, az telefonáljon és nyerhet koncertjegyeket. Mindig más, de a mai napra Ákos. Ezt hozom most, jó? Oké, meghallgatjuk. Csabikám, jó munkát neked. Köszönöm szépen. 555-55-00, kérjetek Csabitól dalt, mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztó! Sziasztok! Hello! Ciao, ciao. Hölgyeim és uraim! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.